Hello, hello, és nagyon kellemes szombat délután kívánok mindenkinek. Üdv itt a mai délutáni streamben, amikor visszatérünk természetesen a Force? Szóval a Horizon, kicsit megzavarodtam, ne aggódjál. Szóval a Horizon Forbidden West-tel fogunk játszani természetesen. Üdv mindenkinek, és foltos. Nagyon szépen köszönöm a... várjál. 21. hónapot. Köszönöm szépen a szupportációt. Srácok, lányok, itt fölvetődött ismételten többször, ugye ezt igyekeztem elmondani, hogy ugye van probléma a Twitch részéről a szolgáltatók felé való kommunikációval, és ebből adódóan érezhetitek azt, hogy sokat laggol, tölt a stream, és a többi. Azóta, ha jól tudom, a Telekom például a fórumon, nem vagyok teljesen biztos, de ez az információm van, hát közzétett egy posztot, vagy hogy mondjam, ami hát hogy is mondjam, kicsit magyarázatot ad a szituációra. Nem jó a kamera, vagy mi történt? Várjál, rezeteljük, így belenyúlok a fejetekbe, úgy. Figyelj, most, hopp, nem, de most, talán. Valami lesz, eleve nem jó a kamera szög, tehát ugye nem értem, mi történt. Várj. Live-ba, ja, mert hogy itt a zoomot kiszedte a drága lelkem, de mennyi? Na, 107, 5, úgy. Ennyien szoktunk volt lenni. Szóval, ezt megoldottuk. Ez teljesen jó. Megoldottam, igen. Teljesen jó a kamera, nagyon csinos vagy. Hát köszönöm szépen. Krétosszal jöttünk emberkedni. Visszatérve csak egy mondatra, vagy hát a izére, hogy azért hangozzon el. Poszt valahogy úgy szól, hogy köszönjük az észrevételiket, mi is látjuk és érezzük, hogy az utóbbi napokban nehézségbe ütközik a Twitch megszokott minőségben történő használata. A probléma abból adódik, hogy jelenleg olyan útvonalon érkezik hozzánk, mert a Telekomhoz tőlük az adatforgalom, mely túl zsúfolt, ezért azon torlódások alakulhatnak ki. A hálózatunk és a szolgáltatásunk továbbra is rendben van, azonban míg hozzánk az eljutó streaming tartalom szűkített keresztmetszeten érkezik, addig a Twitch nem használja ki a magyar, vagy hát a Telekom által igen, jajjaj, várjál, meg kinyomtam a... Jaj, ne! Újra, várj! Pont kinyomtam, szóval nem használják ki a kapacitást, a rendelkezésre álló kapacitást, odáig meg vagyunk. Már is mondom, hogy mi a vége. Annyi a lényeg, hogy a Deutsche Telekom, tehát az anyacég fölvette a kapcsolatot a Twitch-el, és már dolgoznak a megoldáson, hát addig pedig türelmet és hasonlót kérnek. Reméljük, hogy ez hamarosan helyre jön. Igen, így továbbra is érezhető lesz a minőségi probléma, érdemes a tapasztalt hibákat, amit én is mondtam, ugye a Twitch felé is jelezni, ezt ugye beszéltük már, hogy úgy tudjátok, úgyhogy hát röviden és tömören ez a szituáció ezzel a dologgal. Fix fókuszon van a kamera? Nem, autón van, mert ez a kamera, ez zseniálisan jó. Éppen ahol fény van, ami neki tetszik, oda fókuszál. Én nem tetszem a kamerának se. Igen, az 5G kocka nincs a helyén, mert felraktam a töltőre, hogy legyen benne craft. Úgyhogy röviden és tömören visszatérve, ez az információ az, ami fontos lehet itt a Twitch nézése kapcsán. Ami még egy megoldás lehet, igen, az Opera böngészőben van például beépített VPN, és ott, hogyha jól tudom, ha Európára állítjátok, akkor elvileg hát a nagy része ennek a akadásnak meg tud szűnni, úgyhogy esetleg érdemes lehet ránézni. Na, hát nem is nagyon húzom az időt, mert rengeteg tartalom van ebben a videójátékban, amivel fogunk játszani. Kicsit hirtelenbe érkeztem meg a streambe, úgyhogy igen, tehát hogy szerintem játszunk. Na, igen, és akkor várjál, mert a kockát akkor a helyére teszem, addig elindul a játék.
Jaj, mennyi probléma van. Ma csupa problémák vannak. Ja, tudom, nincs hang, most van hang. Szép délután mindenkinek. Nem kell kocka, vakulok tőle. Jó van az ott a háttérben, hagyj pislákoljon, úgyis lemerül körülbelül 20 perc múlva, mert össze meg vissza. Szerintem kb. Annyit fog bírni. Felmerült itt egy kérdés, vagy Hunggamers kérdezi, hogy a Horizon mennyire használja ki a kontrollert. Nagyon. Nagyon jó, nagyon fincsi. Ilyen. Na de. Ha már kontroller, tegnap majdnem lemerült már a stream végére, most felraktam tölteni. Reméljük, hogy elegendő. Hát azt mondja, hogy maximumon van. Nagyon fontos, lesznek újdonságok. A mai nap folyamán tesztelés alatt vagyunk. Folytassuk a játékot. Ha valami történik, meglátjátok. Esetleg egy részú. Igen, ami még fontos, a Discordon kicsit mókáztam, és hát ellestem egy remek dolgot, és elvileg ilyen event fül felpattant, és akkor ott is látjátok, ha éppen van stream. Úgyhogy esetleg azt is talán feltűnhetett, vagy azt is láthattátok, mint újdonság. Csak beköszönni érkeztem, én is beszereztem a gémet, reméljük bele is szeretsz. 20 perc és pörög. Hajrá, Mr. Dragon, hajrá, hajrá. Na, ott tartottunk, hogy megérkeztünk ebbe a másik váhosba, ahol a követség és egyéb történéseket kell lekövetnünk. De mi lenne, ha bemelegítésképpen ilyen mellékküldetésekkel így hókamókáznánk? Az belefér, nem? Az tök oké. Nem volt ennél nagyobb a zoom? Vagy látszódott így a gépház oldala? Nem pont itt vágódott? A kép, én már nem tudom. Nem lehet ezt követni, gyerekek, hogy mi hogy volt. Oké, csak egy pillanat kell? Nem, beszéljünk vele. Savior, tell me, are you seeking passage into no man's land by any chance? Hát figyelj, de nem tudom még, lehet. Why do you ask? Well, to hammer it plain, there's treasure out west. Kincs, Unclaimed mentem. scrap and Na cső. ancient metal. And I've got a sturdy band of salvagers that knows the lay of the land. You're not afraid of the Tanakh? Terrified, but I carry out most of my business in no man's land. Neutral territory and all that. Barren Light is our port of entry. When its doors aren't closed for an embassy. I was hoping your arrival meant they might be opening soon. Hát I've remélem, got hát business segítünk. to run, after all. I want that embassy to happen as much as you do. Believe me, I'm working on it. Dolgozunk rajta, főnök. Ne aggódjál, kettőt se, fizess. And Beszélgetés, az keep pénzbe us in kerül. mind. If you do Majdnem. manage to open the way, our main camp will be just past Barren Light. Aha. We'll buy any Kinyitjuk a scrap kaput. you've got on you. And if you're looking for machine parts, we've got the best in the West. Köszi Connor, Guaranteed. köszi All szépen, right. Maybe Örülök. later then. hogy If you megtaláltad. could get Tök jó. those blasted gates open. Szia Frank! Hello, bello. Jó, hát ki kellene Guess I'm nyitnunk not the only one who wants to. a kaput majd, ugye? Azt mondja, hogy roncsmentő szerződések. Egy Ózeram csapat roncsmentést végez a tiltott nyugaton, amelyik vadásznak van esze, nem hagyja ki a táborukat, hát ha lesz alkalma kereskedni. Jó, Gates jó. open. Jó, menjünk egy kicsit tovább itt is, ott is, amott is. Jó, ugye az a... Hogy hívják? Mi ez a felkiáltójel? Mi a felkiáltójel? Megyek, nyomom. There's Erend. Looks like he's had a few. Ó, Aaron! Iszogatunk! Gentlemen, Uraim, That's our ivópajti van. you taking the edge off? I mean, I'd ask you to join. Most én nem tudom, hogy te mire gondolsz, We'll be Tini. left to save the world, right? De vajon ő tudja, hogy mi tudjuk, hogy ő tudja? Én nem tudom Now, már, let mi me van. guess. Mi van? You're in a rush, right? Miről van So, szó? whatever you need. Ask away. Na figyelj ide, hogy vagy ez a How have lényeg? things been since I? Your Iszol silent rendesen? departure. Mondjuk not azt bad. látjuk, hogy igen. Vanguard's going strong. Helped Avad pick up the pieces after the battle with the Eclipse. I took a month to bury Ursa in the claim.
But when I got back, I got the assignment to babysit Wadis on his way to the embassy. I thought that'd be a cakewalk, so of course things went Ma sideways. van valami változás? You got blindsided. Hát, hogyha majd lesz Wasn't your valami fault. A couple more of these, maybe I'll leave. szub, vagy csír, vagy egyéb esemény, akkor majd kiderül, hogy esetleg mi történt itt a háttérben esetleg. Mármint most azt tudjátok, hogy villódzani fognak a fények, azon kívül is elvileg újdonság, I was változás van. wondering if you were able to lay Ursa to rest. Teszt alatt Like van you az a helyzet. Yeah, we did. Just the crowd that showed up to pay their respects. Half of them owed her a favor, and the other half owed her their lives. In the end, everybody drank. You know, it's the rowdiest funeral since ever. Feels like she would have liked that. Yeah, damn straight. Damn straight. She would have put them all under the table. Annyira részletgazdagon van megcsinálva amúgy a textúrája a ruháknak, meg minden, nagyon durva. A What do you know követségről. about the embassy? Mit tud? Not much. Only that Avad really wants it to happen. He said I'm making peace with these Tanakh. Kicsit sok a haja a csávónak ehhez a kamionos bajuszhoz. Ez inkább ilyen motoros, nem? So if you're heading their way, be prepared. Things might get ugly real fast. I'll keep that in mind. Mindenről beszélünk vele. What do you know about this place? No, nothing good. Semmi jót nem. It's where the Karja dragged all the captives they took from the Forbidden West during the Red Raids. Lucky ones became slave labor. The rest were hauled off to the Sun Ring and Meridian. Your sacrifice. Áldozatnak, aha. Tanakh made sure to wreck the place before they chased the Karja out of the West. I can't say I blame them. And now Avad's paying the Osram to rebuild it. And no matter how much new stone they put up, it'll still be stained in blood. Milyen jó kitakarom amúgy. Nem, valamit kéne kitalálnom, hogy ne itt legyen a kamera. Tehát, hogy itt lehet, hogy útban leszünk. Na, mennem kell. I better get going. Oh yeah, don't let me stop you. Just, Are you sure about this? nem. Yeah, I'm saving the world. That sounds like a lot for just one. Errand. Yeah, Nem kell a facecam. Így Can't is blame van. you for trying. I guess what I'm really trying to say is, Nem jó a másik oldalon, akkor tükröznem kell a képen. I know where to find you. Hopefully sober next time. yeah, don't count it. Maximum azon gondolkoztam, hogy Be föntebb careful teszem out there, magam, Aloy. és akkor maximum azt nem látjátok, hogy mi az adott aktuális küldetés, de ez talán nem is annyira fontos. Az épp HP meg HP alá. Tehát, hogy mi van akkor? Kifogások mi? Az. De várjál. Igen, akkor ezt beletesszük oda úgy. Így. És akkor föltesszük ide. 5 ales in you? Nincs küldetés. Nincs több küldetés, nekem nincs küldetés, nem osztottak. Így jó? Legyen így? Nézzük meg így, aztán kiderül. Így van, így is mondom mindig, hogy mit csinálunk, meg merre megyünk, meg hasonlók. Na, az őrökkel kell dumcsizni. Itt vannak ők, a bombanők. You've got a thick wall of stone between you and the Tanakh. Are you in charge around here? Apologies, no. Szia, Lavan. That would be Commander Nozar. I'm Lawan. Milyen the cipőd second van? in Mi az a command. karom rajta? So, Menj már. what brings Aloy Most up meg north Aloyt to akarom Barren ki. Light? I'm here for the embassy. Szia Dorka! Hello, I hello. need it to happen so I can head west. And maybe now that Studious Wadis is here, we can finally get things underway. Yes, the Sun Priest. Walked in practically kicking and screaming behind his escort. Really seems to like his scrolls. But the embassy remains delayed. Oh. Commander Nozar has signaled our readiness, but the Tanakh marshals have yet to sound their horn. All right, fine. Let me through the gates then. I have my own business with them. I'm sure you do, but I'm afraid I can't. Commander's orders. Nem engednek át. Normally, the gates are open for any who dare to venture out. Asaram salvagers, a few especially brazen Karja, but no one's allowed in or out before an embassy. They'll reopen, once the Tanakh have left. Hogy vigyorgott a csávó, azt láttátok?
Na, a követségről So what dumcsizzál csak. happens at these embassies exactly? Mostly trade and negotiation. The Karja offered tribute of food, spices, and gear. In exchange, the Tanath returned personal effects taken from Karja soldiers that fell during the Red Raids. This particular embassy, however, is a special case. Because the Tanakh, they're handing over some sort of prisoner, right? A soldier named Fashav? Igen, akit jó ideje elraboltak, vagy mi volt? Vagy elfogtak. You never know if an embassy's going to go well until it's practically over. You said something about Tanakh marshals. Who are they? They're the tribe's elite warriors. Az elit harcosai, Before aha. every embassy, they Ők a arrive with a marsalok. contingent of soldiers from each of their 3 clans. Then, during the proceedings, they negotiate on behalf of their leader. Hát a legkeményebb csávók jönnek I alkudozni. mean, stare down our sun priest until they concede. Oké. Paiv over here came face to face with them for the first time at the last embassy. Came back drenched in his own sweat. It was hot that day, sir. It was indeed. Oké. Where is this Commander Nozar then? Nozár If he's the one parancsnokot keeping the gates keressük. shut, I'll convince him to open them for me. I'll take you to him, but I have to warn you. The commander isn't one to break protocol, especially when he's already high Ami strung. nincs meleg abba a kesztyűbe? Csak kérdezem. Bepállik a keze azért, nem? This way. Jó. A lot Követlek. of activity going on around here. Én ne The Tanakh tore követnélek? down this place during the Red Raids. 2 years of labor, and we still have a long way to go. The work stoppage and change create Szabad nearly kérdezni, hogy halted our milyen rebuilding hozzáállása lesz efforts. But I hear Aloynak. certain Nora got them back to work. Vagy ezt menet I was közben just is lehet helping out. változtatni. Yes, Hát well, I'm igyekszem sure mindig Alfred was ilyen thrilled. észszerű és empatikus lenni, amikor lehet. És nem kimondottan haragból cselekedni. Szerintem valami ilyesmi hozzáállással játszottunk az első résszel is. Úgyhogy ezt próbálom továbbvinni, hogy így a kohézió, mint olyan meglegyen. Jó. Feljövünk ide föntre, mert hogy itt van a főnök. Továbbra is undorítóan néz ki a játék. Ja nem. Annyira jól ki vannak találva a kosztümök, meg minden. Zseni. Zseni. Hello! Ah. Aloy, was it? Yes. One who Megjegyezte a cleared the nevünket. valley for you? That Aloy. We appreciate your service. At least we are ready for the embassy to begin. Didn't you just give the signal? Both sides must signal readiness. Uh-huh. Until the Tanakh sound their horn, we wait. Yea, for as the first shall be... Shut up. Why the delay? The Tanakh are a tribe composed of 3 clans. How many banners do you see? 2. You're just gonna wait? Egy Go valaki find out még what's wrong. nincs. Ott. Oh, Engedj ki, this majd én isn't megkeresem. some Engedj ki! forgotten corner of the east where you come from, Nora. It's the Forbidden West. If you don't like it, run back to Meridian, file a complaint. The Meridian I saved, you mean? That's right. Nobody walks to the gate until the 3rd clan arrives and the Tanakh horn has sounded. Mindjárt leugrok, Not csak úgy even szimplán. the savior of Meridian. Én most megyek. Well, thanks, but I've waited long enough. Ugorjunk ki a kapun, én is ezt Absolutely mondom. not. This embassy depends on diligent adherence to... You shall not! Keep telling yourself that. Someone approaching! On a machine! Ó, hát ez a izé csávó, Varl. Hát ez megbolondolt, utánunk jött. Emlékeztek, a városba hagytuk ott, mondván, hogy ne jöjjön velünk. Előre megmondtam, hogy éjszaka Open the gates, please. mi kiosonunk. Sorry, can't do it. I'm asking nicely. Szépen kérjük. Szia, Zodi. Hey, Varl. Hi, Aaron.
What's happening? The usual. Aloy wants something. People try to Open. stand in the way. It's not gonna work. Csak a szokásos, Aloy akar valamit, a többiek nem akarják. I'd like to see you try. Ez az bunyóidő, Supporting gyerünk! fire? Yeah, I'm locked and loaded. Hey, Nozar! You stupid bastard. You think you got the authority to keep that door shut in the savior of Meridian's face? What do you think Sun King Avad is gonna do when he hears what you did? Promote you, huh? Let it through, boys. Kijátszottuk a királybácsi ismerettségkártyát. Cimbék vagyunk a királybácsival? Look, Varl, It doesn't matter. Made it just in time. Mégiscsak velünk tart. És most indulunk csak igazán nyugatra. Átengednek a kapun. Nagyon narancs. Nagyon narancs. We need their permission to Menjünk go a west. követség helyszínére. I figured it'd be Azt nice mondja if you nekem a weren't trying to kill me the whole videójáték. time. But this embassy hasn't started yet. We're just gonna barge in? There's no more politics. No more delays. Oh well. Now at least you have some backup. I guess I do. We'll see how it goes. A szelíd motoros csávó miért fogja az oldalát, kérdezi Connor. Erendöt az előző városnál kellett megkeresnünk, és ő kiment valami robotokat elintézni, és ott egy kicsit neki ment az egyik robot, és hát eltörte a bordáját. Nem tudom hány streamet szánsz a játékra, nekem 17 óra játékkal 15% teljesítmény, vagy teljesített gameplay. Nem tudom, Zodiac, nem sietünk sehova. Nincsen bennem olyan, hogy na most akkor ezt végig kell játszanunk, amíg megjelenik az Elden Ring. A kettőt is tudjuk párhuzamosan nyomni, szóval ahogy jól esik. Nem sietünk sehova, élvezzük a videójátékot, mert ez egy nagyon klassz videójáték szerintem. Legalábbis eddig nagyon tetszik. Nagyon jó. Én láttam, ez a Mel Gibsonos filmben is voltak ilyen festéses csávók. Let's take it easy. Ezek nem azok? None may walk this valley until our signal sounds. That was our accord with the Karja. I'm not Karja. I came here on my own to ask for rite of passage. But they opened the gate for you, did they not? What is the meaning of this violation? Why send a child? Do they want to parley or not? The Karja can't be trusted. This is known. Forget the Karja. This has nothing to do with them. I need to go west to save lives. Maybe even yours. The only lives you can save are your own. By turning back. Now. Jó nagy bököd van. She's telling the truth about one thing. She's not Karja. She's a Nora from the Savage East. And if she seeks to save lives, should we not listen? Let me speak to her. One last favor for a fellow marshal before he's taken away. Jó, tehát vannak a kékfestéses, meg a lilásos törzsek. A fearless, red-headed Nora. You must be the so-called savior of Meridian. Én vagyok az. Hello. I am Hív Aloynak. once of the Karja High Command, last of the army of the setting sun. You're Fashav. Avad gave me a message for you. That he waits for you in Meridian, where you belong. Avad always was polite. Well, now I'm even more curious about you knowing that you have the confidence of the Sun King. But such an association Szia PC Doki, hello. work against you here, as it often has with me. As you can see. Emlékeztek, mit mondtam tegnap, hogy mi van a csávóval? Hogy beállt közéjük? Ő az! They're about to return me to the Sundom, a gesture that might help soothe painful grievances. And now you arrive, unheralded. I'm not here to cause trouble. I just need to go west. Nem akarunk bajt. Csak menjünk nyugatra, jó? But I need to know why. Along with some assurance that I won't regret it. Nem kapsz két nagy büdös pofont, ha tovább engedsz. Na, mi?
hazatérés, te és tenakokok. I've Tetoválások. never seen markings like those on a Karja before. The Karja Sea ink is decoration. For the Tenakth, it is much more. A litany of deeds. A record of vanquished enemies. Looks like you've vanquished quite a few. Oké, tehát az ember a saját történelmét a But I feel that my life, tetoválások formájába hordozza a is only testén. half complete. Ez This side elég shows my martial érdekes. deeds. Before I die, I'd like to see the other half marked with the laurels of peace. Oké. How did you come to be among the Tenakth? It's quite a story, but not a quick one. Este Though I 8-ig, suppose 7-ig itt neither vagyunk, of us is mondjad. going anywhere before the episode begins. Are you sure you want to hear it? Na ki vele? Mondd csak el. I guess we have time. Popcorn Very idő. well. I marched with Sun King Jiran's raiders when they came west, hoping to moderate their worst impulses. I failed, of course. Of course. They committed unspeakable atrocities, stirring the Tenakth into action. When the clans overran Köszi, our forward Pécédo. encampment at Cinnabar Sands, I stayed behind to help the last stragglers evacuate, and was taken prisoner. I didn't make it easy for my captors, mind you. And they paid me back in kind on the journey to their capital. I lost so much blood on the way that I was white as a corpse when they threw me before Chief Hikaro. I thought I was dead for sure, so I resorted to desperate measures. Oké, kétségbe esett. So when you met the Tenakth chief, you did something desperate. Now, I'd kept my ears open as the Tenakth dragged me along, and I heard mutterings about a kind of trial by combat that they revere. So, when they flung me at Hikaro's feet, I demanded this right, called the Kulrut, thinking that by winning I could request a boon, my life or even my freedom. Ah, tehát harcolt The az other Tenakth életéért. howled, but Hikaro stared them down, and then his gaze fell upon me. Evidently, he appreciated my ingenuity. He allowed me to participate in the Kulrut. Little did I know what I was in for. You said the Kulrut is a Tenakth trial by combat. Yes, but it is no ordinary trial. Oh, na It mi doesn't van? pit men Megütött? against each other, at least not Szemmel directly. kell csinálni, vagy mi? Instead, the combatants fight machines in a great arena, and only the Ez tetszik strongest nekem. survive. Ez tetszik nekem. Mehetünk? Believe me, it is no easy thing to stare down a charging machine while hundreds around you scream for blood. Teljesen I jó. know more about that than you might think. Igen, ilyet nyomtunk az elsőben is. Csak Well, mondom. then you have my respect. Csak nekem nincs Like you, I feltetoválva lived a through it to karomra. claim my Még. prize. I had hopes for freedom, but well, that wasn't on offer. Only service to the chief. Nem a szabadságát nyert el, hanem az életét és hogy szolgálhassa a You wound főnököt. up serving the Tenakth chief. The winners of the Kulrut must serve the chief as his marshals. You mentioned that word before. What does it mean? And the word itself refers to a kind of protective spirit from the ancient past. In practice, Igen, marshals 4K-ban are Hikaro's nagyon-nagyon roving durva amúgy. lawgivers, part magistrate, Főleg part a judge, natív part 4K-ban a executioner. játék hihetetlen. I won my place among their ranks and served as honor demanded, but many Tenakth still spat on the ground when I walked by. But they did, until I started forcing them to the ground to grind their faces in it. I guess that's one way to deal with it. As you may have noticed, violence is the native tongue of the Tenakth. Hát To igen. survive, one must master it. The truth is, though, the Karja speak it too. És ilyenkor is tudok közbeváltani? Csak hogy legalább megnézzük a beszéd közben, hogy mennyire részletesen van megcsinálva. Igen, tudok. More than they should. I can't blame the Tenakth for hating them. Picit másképp néz ki. So then, are you still Karja? Part of me, yes, always. Yet there is much to admire about the Tenakth, especially their chief. Baby. I've heard stories about what it was like before his reign. 3 clans always at war, constantly slitting each other's throats. Hikaro and the Marsh. Állj.
Hagyjunk itt egy icike-picike időt elemezni a képet, tehát hogy milyen részletességgel van megcsinálva Aloynak a arcszerkezete is. Tehát, hogy a text, remélem, hogy a streamben azért így, hogy nem mozog a kép, valamennyire szépen jeleníti meg, és eléggé éles a kép, de hogy az apró pici szőrszálak az arca oldalán, amit megsüt a nap hátulról, azok szépen látszódnak, azért az mennyire durva. Hogy a bőr redőzöttsége, ott a szeme körül, a szemer körüli textúrák, hihetetlen. De tényleg nagyon-nagyon durva. Elképesztő. Bocsánat, hogy így megakasztom a beszélgetést a kollégával, de hát na. The Karja talk about Hikaru as if he's a monster. The Karja feel compelled to demonize him if only because he swept them from the field. It is true that he is fearsome. When I was first taken before him, I thought he would flay me alive. But he is no bloodthirsty tyrant like the Mad Sun King was. I think that if you were fortunate enough to meet him, as I was, you would find that he only wants the best for his people. Azt mondjuk, jó. I'm sure you'd interest him. So, that's my story. Jó sztori You're volt. the first Easterner to hear it, but not the last. The Karja need to know what I have learned. Yeah. The way you talk about the Tanakh, there's a lot different than how they do. Jó. Are you Hazatéréssel. glad to be going back to Meridian? Oh, I'll admit that I wouldn't mind sleeping in a feather bed or sipping wine from the southern vineyards. But I have another goal in mind. As someone who knows the Tanakh and the Karja, I'm in a unique position to advocate for both. If Sun King Avad is amenable, my hope is to establish a lasting peace. The Tanakh don't seem that peaceful. They're not, as a rule. But these are difficult times. Chief Hikaru knows that survival often requires change, even if that change means putting aside centuries of war. Ennyire jó már az arc, bocsánat, de mindig meglepődök, most még ezt napokig fog tartani nálam, de elképesztően jó. I'll tell you, but you won't like my answer. 6 months ago, the world almost ended in Meridian. That threat still exists. It's getting worse every day, much worse. Calling down storms, poisoning the water, enraging the machines. The source of it all has gone west, and I'm the only one who can stop it. I've seen the signs. And I've heard tales of incredible occurrences in Meridian, an army of demons vanquished by a red-haired champion. So I'm inclined to believe you. The burden of your task is written across your face clearer than any mark of mine. Milyen jó mondat volt ez amúgy. To serve as proof of your right to travel into Tanakh lands. Oh. A task so important. And it's just the two of you. Hát inkább csak én. Take it from one who aspires to be a diplomat. Allies are essential. Chief Hikaru knows the West better than anyone. He may be able to help you. He can be intimidating to others, but don't let that deceive you. He's a man of his word. Hát szövetségeseket nem árt szerezni. If I need him. Your choice. Oké. És ezt mi döntjük el? Tök jó, hogyha ez tényleg benne van, hogy mi döntjük el, hogy kivel akarunk szövetkezni, vagy nem. Ez majd ki fog derülni nyilván. Hello! The Sky Clan's banner. Jönnek. Harmadik? Banner. Isten. Marshals. Csöcsi. It wasn't easy, but I brought the Sky Clan with me. Az égi klán. Commander? No. I could only convince a few. He isn't yet aware we left. We have banners from all 3 clans. If there are fewer from the Sky Clan, it can't be helped. He's right. Sound the horn. Ez az. What's going on? Not all Tanakh can stomach the idea of parley with the Karja, but enough have come for us to begin. Oké, elkezdődik a tárgyalás. No.
The other marshals will not permit it. You wanted safe passage, you have it. After the embassy. Így van, így van. Jó van, néha azért nagyon kis hamari meg tud lenni Aloy is. Türelem, tornaterem. Hagy dumcsizzanak, aztán majd megyünk. Nem lesz itt semmi gond. Reméljük. The Karja have opened the gates. Azt hozták a ládát nekem. Jézusom, hogy néz ki natív 4K-ba ez. Karmoló cipők. Kígyó van benne. Béka. Sas. Tigris. As the sun rises over a land at war, so too can it set over a land at peace. Today is such... What? Hear me, marshals! You who claim to be Tanakh! Regala. Chief Akaro's biggest mistake. Igen. A rival whom he should have killed. Majd én. That our people were born in blood. The blood of the Karja. Instead, you pledge your spears to a chief who conspires with the enemy. Hekaro has betrayed us. The embassy is proof. And all of you marshals are his accomplices. For this, I condemn you to death. És csak egy nyilvesszővel simán le kell lőni, és vége a bulinak. You'll need more than toothless threats to intimidate Bocs. us. De mekkora poén lenne. Csak így. És kap. Robotja van. Ismétlem robotja van. Gyere ide. A robotoddal együtt csomagollak össze és küldlek vissza oda, honnan jöttél. Nem csak te tudsz olyan. Lancers! Form up! Alapvetően ez nem probléma. They're riding machines. Where'd they learn to do that? Hát... Silence. Tudtam én, a mocskos áruló. Come with us now, or not at all. Fussatok, bolondok! Light them up! Hagyjad már magadat. Jó, ez alapvetően probléma. Fedezzék be! Hát ő levette, mint a focilabdát. Háború! Archers! Keep them back! Vennem kellett volna eszközöket ahhoz, hogy még durvábbak legyünk, de nem baj. Abból főzünk, ami van. Az fájhat. Au. Nagyon rezeg. Kontroller szinten nagyon rezeg. Szituációját tekintve ez kellemetlennek tűnik. Ups, egy mínusz. Még egy mínusz. Open the gates! Open the gates! Azaz. Open the gates! Mondjuk ez a Vaudis nem volt egy túl szimpatikus csávó. Stand your ground! Fire at will! I don't have a shot! Mi az, hogy don't have a shot? Az a nagy darabot nem tudod eltalálni? Pük! Kapta. Még egy mínusz. Jaj ne. Pedig ő jó fejnek tűnt. What happened? Can you see? It's just us now.
Hey! Calm down and fight fair! Lancers! Take the center! Na gyertek! Get ready! Bunyóidő. Eddig konkrétan animációs filmet néztünk. Tényleg olyan. Bocsánat, muszáj visszaraknom a nagyobb FPS-re, mert... Stick to cover! Archers on the ridge! Igen. Tehát fönt vannak az íjászoszotok, akik... Nagyon lőnek. Here they come! Jönnek. Oké. Hol jönnek? Ott. Aha. Potato. Az hova ment? You okay? Azt kapta. You shouldn't have done that! Happy. Nem jó. Nem jó. Nem tetszik a szituáció annyira. Mellé. Szia! Hűha! Mérges. Halt. Kicsit megakasztottam. Ez az. Az is halt. Hihihihi. Ha? Drawing on her now! Here's ammo! You knocked 4 pieces off it? Can you use a shock attack? One more traitor's dead! Jó. Okay. Kind of okay. Jaj, ne! Bű! Az keménybe volt a csóka. Úgymond a tesi órát nem hagytak ki, nem? Jó, én lootolok, az teljesen oké, nem? Happy? Jó van, nem ott dobálgassál, ez hülye. Lőjed őket, mint süket a csengőt, úgy nyomjad. Még HP. Azaz. Nagyon kapta. Na gyere! Jött! Probléma, alapvetően probléma merült föl. Hűha. Mérges.
Ő is kapta. Hú, baby! Te kérted, hogy jöjjön. Igen, igen. Na gyere. Milyen enough. Milyen enough. Gyere le és harcolj, te puhány. Én. Sok a duma. Chief, grant me the honor of this challenge. Granted. Ó! Az menő cucc volt. Pajzsa van. Azt tudjátok, hogy milyen pisti szokta mondani. You're next, girl. Igazán. I've never seen a shield like that. Better scan it. Igen, tehát szkennelném. I can break through his shield if I damage it enough. I gotta get through that shield. There, now's my chance. Na. Szeretsz fagyoskodni? Oké. Ez... Visszatért a pajzsa a kollégának. Alapvetően nem probléma. Erről nem volt szó. Na gyere ide. Nem is tudtam, hogy ebbe ilyen boss fight lesz meg minden. Szedjük le a pajzsot a fejéről. Ha? Már pajzs sincs rajta. Haha, lebontottam konkrétan. Ez az. Hogy szereti a fejed a nyílvesszőt, Muti? Kemény feje van. Haló? Na jó, feküdözzél. Nagyon gyorsan. Loot. Nullos. Kapta. Bocsánat. Your turn. Come down here and face me. No. Mi azt, hogy nem? It was an honorable challenge. You've earned your life today. Comrades, mark this day. Today you have decimated the marshals, slaughtered the Karja. So begins our war on Hikaru. Move out. Jaj, lázadozó. Ő nagyon keménynek tűnik. Lőjük már le. Ő mit csinál a háttérben mögöttünk? Engedjük el. Az fájhat. Aki kapja, Karja. Feldurf büszke lenne PC-tok. You're going on without me, aren't you? Most, hogy megérkezett a csávó, le is sérült, és itt is marad. Megérte utánunk jönni, G a G-hez. For now. Come on. I'll take you back to the fort. A kára izé csávóért a... Hogy hívták? Akivel dumáltunk, aki elmesélte a történetét. És most ment volna haza. X év után. I got you. Ah. Ah, jó. Az kicsit így meg van csinálva, hogy így eltelik egy kis idő.
It's salvage time, boys. Azt tesóra jellegűen elvitték az oszlopot, nem? Na, haverom, az én lootomat azt hagyod? Ha nem kapom meg a lootot itt a harc után, nagyon csaplak. Elviszik a lootot. Jaja. Ez mi az? Megkapjuk a pajzsot. Don't think it can take a hit. I should be able to use it to glide. Ütést már nem bír ki, de glidolásra tudjuk használni. Zelda? Aloy. Hello? We're still trying to sort out this mess. Láván, hello. Seems like the Tenakth have a civil war in their hands. That sounds about right. The marshals weren't expecting Regala to attack. And the entire Karja delegation was slain. Nozar, Voidis, Fashav. Fashav, az volt a csávó. What do you do now? I have to head west. Nyugatra megyünk, mi más csinálunk. Hopefully this rite of passage is still good. For what I'm after, I'll cross all of Tenakth territory if I have to. Then you have a long road ahead of you. Így is This van. is only the threshold of the Forbidden West. The Tenakth's true domain lies over the mountains that border Plainsong, home of the Utaru tribe. This isn't Tenakth territory? All that out there is no man's land. Ez még itt a No Man, itt a senki földje. Though, obviously this Regala ignored that. Her rebels approached from the north, with all those machines they were riding. They must have made camp up that way. Tehát északra a kemény csajszi van, mi meg ugye nyugatra megyünk, ami a hegyeken túl van, oda megyünk Are you saying igazából. the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it, there were a number of Karja and Oseram who went out there before the gates were shut for the embassy. Maybe you could check in on them, see if they're all right. Persze, mindenkit megkeresek. Is Bízd there a ide. tall neck somewhere nearby? A tall neck? There's that one, over there, near the Utaru border, but why... It's hard to explain. It'll help me get the lay of the land. If you say so. Is there anything else I can tell you before you go? Megmászási. Jézusom! About Fashav. The man was taken captive by the Tenakth. Survived for years out in the west, only to die just short of the Sundom. It's a cruel end for a good soldier. There was more he wanted to do. He spoke of advocating for lasting peace between the Karja and Tenakth. Too late for that now. Hát What igen. will happen to him? Mi His body elhamvasztják, will be gondolom. carried back to Meridian. Ja, nem, visszaviszik a As the testét. cousin of the Sun King, he will be accorded official rights and buried with honor. No soldier could ask for more. Hát mondjuk a örök élet és a nem tudom micsoda is jól hangzik, de vagy legalábbis egy hosszú élet boldogan. Jobban hangzik, mint a halál. Do you think the Karja will take action against Regala? Seems like you'd have common ground with the Tenakth. An expedition of the Karja army into the west could be taken as the start of another invasion. Sun King Avad won't risk it. Ez biztos. That said, we can't allow ourselves to be caught unaware by an attack like that again. Hát mondjuk én is csodálkoztam, hogy ott nem álltak körbe, itt amén többen így tök nyílt a terepen ott voltak így az emberek. Fashav called Regala a rival. Someone that Tenakth chief should have killed. Yeah, I reckon he should have. She's obviously a huge threat. Her attack was coordinated and precise. Until you got in her way, that is. They knew the lay of the land. And they knew Fashav was going to be handed over at the embassy. If the Tenakth weren't expecting her, she must have spent months gathering an army in secret. They had to have made camp nearby. Somewhere they could lie low until the perfect moment to strike. Jó ki volt tervelve, az biztos. Na jó, nyugatról vannak kérdéseink. Pusztadal és az utalók, senki földje. Mások? You said there were others who went out when the gates were open before. Like who?
Well, in addition to the salvagers that just went through, there were a couple of other parties of Oseram Szerintem delvers. Silas után Even saw two kérdezősködünk Karja igazából, scholars trekking southwest with an Oseram crew. hogy róla Not sure if tudnak-e. they're exceptionally brave or just foolhardy. Nem kimondottam. Jó, szerintem I induljunk. need to be on my way. Then I wish Tudom, hogy lehetett volna még jó the pár gates will dolgot always be beszélni, open to de you should you wish to return. a lényeget szerintem megdumcsisztuk. And don't worry about your friends. We'll get them patched up. Csócsász! Appreciate it. Sun watch over you, Aloy. I hope you find what you're looking for. Mennyire rohadt jó a zene. Szia Shadow Friend, hello, hello. Részt vettél a követségen, köszönöm szépen, köszönöm. Na hát akkor most a következő negyed órát azzal töltjük, hogy fellootolom az összes lootot, ami konkrétan a kijelzőn megjelent, és a harc után itt maradt. Na jó, nem az összeset, csak majdnem az összeset. Mindjárt elköltjük a pontjainkat is, mert elképesztő módon fejlődünk előre, ahogy köll. Ez nem az a gomb, igen, semmi baj. Ugye megkaptuk ezt a pajzs-szárny cuccot, tehát konkrétan Zelda játék lett a játékból. Az aktiváláshoz a sikláshoz tartsd lenyomva a négyzet gombot, míg a levegőben van, meg a kört a siklás leállításához. Oksi! Köszike! A követség. So, na, loot. This is the Forbidden West. A whole new frontier Ki to mondta? explore. Konkrétan The coordinates ki from the mondta? spire should lead to Silence and Hades. Ki mondta a stream? And just maybe the backup of Beaci. Gaia. It won't be easy out there. Ő amúgy itt fekszik. Nagyon fontos, ő itt fekszik. Csak véletlen állva maradt. Find a way to fix the world. Megesik. Like Elizabeth would. Vannak még bibik, na. The woman who led the ambush, Regala. Fekszik, csak nem tud róla, igen. Machines under her command. There's only one other person who has that kind of knowledge. Silence. What's his angle? Why help to knock the rebels? Hát meg miért nyomul ennyire Hades-szal, ugye? Jó, össze kell szednem ilyen gyógynövényes cuccot, mert eléggé elhasználtam. Itt a harc közepette, majdnem fagyos volt a szitu amúgy, egy-kettő ször, de megmentettük magunkat. Rókakoma, hello! Ez honnan jött elő? Itt bújt a bokorba. Még egy. Biztos kell valamire a irhája, úgyhogy levadáztam, elnézést kérek, meg hamburgert. Szia kutyolip, szép délutánt mindenkinek, üdv. Jesszuson, mennyien vagyunk, most látom csak. Hello mindenki. Nincs egy olyan gomb, hogy collect all loot in the képernyő? Mert ez így sokáig fog tartani. Good spot to test the shield wing. Why climb down when I can glide? És amúgy meg itt volt egy csomó mellékküldetés, én azokat akarom. Mindjárt leugrunk itt, meg glide-olunk, meg minden, de hogy meg tolnekezünk, meg amit akartok. Egyrésztről a loot, tehát hogy az rendkívül fontos, ugye? Legalább a nagyobb lootokat szedjük már össze. Mit mondott? A négyzetet, yes? Melyik a négyzet? Az a négyzet, jól emlékeztem. Itt ugorjunk le egy sörér? Vagy ott föntebb ugorjunk le egy sörér? Jó. Itt. Lehet. Itt, vagy ott. Ugorjunk le itt, persze. It worked. Woohoo, baby! Wow, okay. Wow. Guess I can rip off Menő. just about any cliff Nagyon now. menő. Csobb. Mik ezek a vénás történetek? Ez a fertőzés, ugye? Térkép. Oda megyünk. A Tolnekhez. This is our way. Irány a Tolnek felfedezni a térképnek azt a részét, ami
Aha. Hát ez nem kicsi, ugye? That's what she said. Na menjünk a Tolnekhez. Jump! Kami. Light's taking over the land out here too. Those must be the salvagers I met in Barrenlight. Aha. Looks like something's going on. Van egy ilyen szkennelhető cucc. Ez kérlek szépen titeket. Egy teker sietősen lejegyzett jelentés. Levélemberek? De jó van. Gyorsan megszárad a ruhája? Hát ilyen a sivatagba, jó, hogy... Quick save. Egy. Veled mit lehet dumcsizni? If it isn't the savior of Meridian and of my very own operation. Larend, say hello. Hello, nice to meet you. You know, if it weren't for this one, I probably wouldn't be standing here right now. Nasty business. What the Tenakth did back at the embassy. But everyone in Barrenlight is thankful you drove them off. So this is your salvage operation. You won't find a better place to trade machine parts in the West. And soon Szóval we'll vele be trading in tudunk more than just kereskedni. that. For too long, the West has been, well, forbidden. Dangerous. But what if I told you we could make an armor so tough, so infallible, Igen. that you'd never have to worry about survival out here again? Tetszik nekem. I'd be curious to take a look at it. Of course you would. And that's why I've asked my most talented salvagers to find what they need to make that armor. Each of them will present their work to me. The best protection will go on sale to hunters, just like you. Lucky me. Now, if you'll excuse me, I have some business to attend to back in Chainscrape. Larend can take care of you while I'm gone. Can't wait to see what you come up with, my boy. My boy. Leave it to me. It'll blow all the others out of the forge. You have got to help me. What are you talking about? The armor. I made a dozen versions of it, but none of them were good enough. And there are other crews further west. If they make better armor than mine, I can kiss that keg full of shards goodbye. So you get a prize if Karif picks your armor? A big one. And I finally have the perfect design. Igen, és mi kell hozzá? And fast. Na, gyűjtögetnünk kell So neki. maybe you'd be willing to pick up a contract and get them for me? Hogy a viharban-e? Shell walker containers. Their plating's made to withstand a lot of damage. Bevásárló listát fogunk kapni ahhoz, hogy az új pajzsot meg tudja csinálni a I csávó. think I can handle that. Thank the forge. All right. We scouted out a herd near here. Here's the contract. It'll tell you everything you need to know. You take the machines down. My people will pick up the containers. Easy. I'll give this a closer look later. Thanks. Köszi. Na csocsász. Oké. Konvoj rajta ütés. Beszélj a vezető roncsmentővel. Menj az átjáróhoz a megbízásban jelöltek szerint. Hű, mami. Indul. It's starting. Igen, nyom meg a gombot, meg... Igen, ez... Aha. Igen. Ez itt egy szép hosszú lista, hölgyek urak, így a küldetések kapcsán. Itt vettünk föl új cuccot. Igen. Azok a felkiáltó jelektől megborondulok, de... Mindegy is. Jó. Jegyzetfüzet. Aha, az új karakterek. Jó. Irány a Tolnek. És akkor utána lehet, hogy backtrackelünk egy icike-piciké. Jump! Mondtam, hogy kimegyek. Oh, wow, oké. Szóval, hogy utána egy picit lehet, hogy backtrackelünk, és az ilyen mellékküldetések miatt visszamegyünk. Áú, a bokám. Hogy volt? Így volt. Aha. De azt mondja, hogy
Ilyet tudnánk csinálni, de van 3. Akkor miért csináljak? Van 3. Jó, 450 méterre vagy onnan tolnak. Az mi az a repülő? Atya úristen, álljál már üre! Itt meg le vannak fagyva a masínák. Oda nézzél már! Hát mennyire mocsok jól néz ki. Ez például egy magas feszültségi kábeles tartó oszlop volt. Még a 2000-es években van. There's a lot of ancient wrecks out here. Rókakoma. Must have been a huge battle. Egy hatalmas csata volt. They gave everything they had to slow down the Pharaoh swarm. To buy Zero Dawn time. A Tolnek felé megyünk továbbra is. Hopp, mi az az? Hopp. Ez mi? Azur szirom. Jó, ott van egy ilyen checkpoint. Mi a helyzet, chat? Jajjaj. Quiet. I think I saw something. Think we need to ride on? Stop her! Hát ez kellemetlen. Get back now! Ó! Ó! Nagyon-nagyon fáj. Ki a jó Isten lőtt tüzes valamit? Én csak menteni akartam amúgy ide jönni. Látlak, kisfiam! Halt. Kapta! Nya! Én csak menteni akartam, ők keresték a bajt. Elnézést kívánok. Úristen, hogy néz ki itt a nagy szélviharos, meg minden egymás. Homokvihar, szélvihar, minden van, érted? A lényeg, hogy vihar legyen. Jó, ez egy ilyen mini tábor, van itt azért 2 ládikó. Az mindig jó, és akkor itt tudunk egyet gyors menteni. Az meg pedig sose rossz. És akkor elviekben, ha arra megyünk tovább, még 200 valahány méterre, ott lesz a tollnek. Fölszedjük a gyógyító oktatót. Ott a tollnek, látjátok már a fejét? Hát most én se, de ott aha, ott megy. Ott a fák, ott. Jajjaj, várjál, mert itt... Jajjaj. That sound. The tallneck must be close by. Overriding it should give me data on the surrounding area. Nem szar. Ja. Tetszik én nekem, ahogy kinéz. Ez meg egy tank, vagy valami ilyesmi. Always count on the scrappers to call it any salvage.
Jó, megvan, nyugi. Ő riasztott valakit? Nagyon úgy tűnik. Oké, bunyó van megint. Nem bírok a véremmel. Hű! Anin. Hűha! Oké, ez így kicsit kellemetlen. Oké. Szíjjel kaplak. Oké, revansot kaptam. Beragadtam valami? Semmi gond. Az mit művel? Mi a lézerpityú, úristen? Rossz kutya! Rossz! Még valaki? Jó, akkor ezt megbeszéltük. Wolfwood! Hello, bello! Szép estét, megszokás, bocsánat, szóval kellemes délután. Ja. Úgy. Loot. Az egyik lézerezős sztori, az elég durva volt, amit ott nyomtak. Olyan, hogy ott... Aha. Jaj, nem akarok balét. It's about to get loud. Ja, tudja! Akartok még bulizni? Ne bulizzunk, túl erőben vannak. Jó, na azt mondja, hogy ott a tollnek. Szerintem onnan fogunk tudni ráugrani, ugye erre rá kell ugrani. Legalábbis az egybe az volt, hogy meg kell találni azt a pontot, ahonnan rá lehetett ugrani, és úgy fölmászni rá. Nekem gyanús ez a sziklaint. A madár vett észre? Hol a madár se jár? Jaj. Vagy a középső történetből? Kéne abból kéne felugrani? Ti mit gondoltok? Tallneck. If I override it, I can get data on the surrounding area. Madárka, fagysebzés. Aha. Ne ugorj le. Gyere. Most mi miatt vagyunk akcióba? Azt kéne tudni. Ki vett észre minket? A kecske? Nem lehet meg kéne, hogy álljon le. És hajoljon le? Nem. Aha, innen nem fogok odaugrani. Making good use of this.
Slides look too difficult to climb. I'll have to find another way. Looks like a satellite dish. If I can climb it, I should be able to reach that tall neck easily enough. Gondok! Gondok! Kaptuk libacombot! Elvileg ő ezt nem annyira szereti. Megtudta. Nyugádat. Kapta. Nullos, halt. Madárka off. Nincs velem bírás ma. Ugye? Mi van? Mi van? Jaj! Nem jó. Is this robban? Mondom a hordó. Oké. Okay. Ez csak, hogy tudjuk, hogy milyen, hogyha meghalunk, jó? Ezt nem mondjátok el, nem mondjátok el senkinek, jó? Ezen maradjon a mi titkunk, ami itt történt az előbb. Tehát elindultunk itt a Tollnek felé megyünk. Picikét meghalt. Nem figyeltem a HP-mat, megmondom nektek teljesen őszintén, hogy ez a nagy helyzet. Most ölhetem meg a madarantyút megint. Ó, hogy az a fene enné meg. Szóval meghaltam. Knokkos. Knokkos. És megint be kell szkennelni? Machine's weak against frost. Te ne sikítozzál? A tollnek odébb rakott egy picikét. There. Jűhű! Ajjajjajjajjaj, ja, hogy nincs több gyógynövényem. Aha. Na az alapvetően ugye probléma. És ezt miért nem a kis életerő főzetet nyomja be? Miért nem nyomja be? Haló? Te nem használd. Keep me in the fight. Ez az. Oh! Aha. Erről nem volt szó. Na, honnan madár? Azt meg vegyük már föl. Hű, gyerekek! Nagyon kapjuk.
Jó, ide visszatérünk, mert a madarat azt megölöm. Hogy rohadjon el. Gyere, szállj le te szemét. Nem találtam el! Ez az, baby! Azt kell lőni neki. Hú! Jó, hát ez nehéz szülés volt, nehezebb, mint gondoltam. De azért megoldottuk. Jó, na azt mondja, hogy itt mutassad nekem, hogy itt mik vannak. Azt mondja, hogy van itt egyszer egy ilyen szkennelhető cucc. Szemek az égre. Jó. Én is itt összeszedem a kis cuccot. Szóval én ezekre a hordókra azt hittem, hogy fel fognak robbanni. De nem úgy történt. Az első próbálkozásnál itt nem nagyon akart robbanni. Na, itt én menjek föl? Vagy nem itt? Valahol csak fel tudunk jutni. Aha, látom, ott van a létre. És ez akkor így le van belülve, vagy mi a helyzet ezzel? Nem tudni. Megmászás következik. Ez mi ez itt? Egy konzol. Nincs áram alatt. Ugye ott lent az az áram, ezért cucc, gondolom én. Ott is van egy... Azt mondja, hogy megéri, megéri. Leadta a fejem, mert megtalálta a kis kiegészítésemet a tenyértelenek protokolljához. Oké. If I can figure out a way to turn the power back on, I might be able to move things around and find a way up. Rá kéne jutnunk, vagy rá kéne jönnünk, hogy hogyan lehet az áramot visszahozni, de szerintem ott. Látjátok, ott az a generátorszerű valami. Így. Akkor ezt vigyem le. Ti is úgy érzitek? Itt van a generátoró. És akkor ezt ide elhelyezzük, a power cell-t. Ja, az nem volt benne power cell. Most rakunk bele power cell-t. Oda nézz. És akkor vissza. Mert ugye a konzol. Tök jó, hogy így mondja, hogy mit csinálunk igazából. Forog. Az, ott jön az HBO. Ráforgunk. Error. Disalignment incomplete. Motor function impeded. Nem jó gombot nyomtam. Hát, hogy a csuda vinné el. Tehát, még egyszer. Éloy végre tudja nézni a Netflixet. Igen, igen. Onnan oda, igen. Innen meg arra fölfelé, nem? Hoppá!
Aha. Itt van még egy szöveges napló. Ja nem, ezt álltam meg az előbb, bocsánatot. Bocsánatot kérek. Sérült vezeték felül mágneses bilicsekkel. Ennyire sérült? Mukadik. Közben ránk sötétedett. Véletlenül a játéknál pont besötétedett. Csillagos ég az azért eléggé adja, nem? Na gyerünk, másszunk. Yes. Hoppá. I should be able to get to that tall neck now. Just gotta find the right spot. Looks like I might need to glide onto the tall neck. Just gotta time it right. Oh, oké. Nyugi. Nem ma kezdtem. There we go. Time to override the big guy. Yes, baby. It's all right. Almost done. Ez még mindig elképesztően jól néz ki. It must be a plain song. Ennyi. Na, akkor költsünk el a képzettségpontjainkból, mert van 12. Én ilyen vadász jellegű is szeretnék lenni. Céloz, az R2 nyom meg röviden az R3 gombot a koncentráció módban lépő. Növeli, ha hosszabb lesz a koncentráció, az jöhet. Kösz, Csi. Távolsági mester. Na, ez én vagyok. Én vagyok a távolsági mester. Oda néz. Fölkenem a hadi izét az arcomra, ott. Azt lelövöm. Az kész, vége van. Vége van, mikor elkezdődött. Mély koncentráció. Na, az jól hangzik. Koncentráció, regeneráció. Hashtag költök, hashtag költök. Ez mi az ez? Nagy sortűz. Igen, illetve szétszóró sörétes. Pű! Pű! Aha. Igen, ez micsoda? Bátorság hullám. Mester. Gyorsabban gyűjthetsz bátorságot. Jó. Növeli a fegyveren... Mi? Fegyver erőnléted maximumát. Ez ilyen álló képességek passzív. Aha. Micsoda? L2 és az R1. Jó, na várjál, jó. Túlélőben mi a helyzet? Alacsony életerővédelem, több sebzésnek tudsz ellenállni kritikus életerő szinten 25% alatt. Sajnos ez is jól hangzik, igen. Ez pedig micsoda? Automatikusan gyorsabban javul az életerőt, ha kritikus állapotban vagy 25% alatt. Aha. Jó, ez ilyen settenkedő, nagyobb némacsapásos. Ez micsoda? Védelem hátason ülve. Aha. Azt mondja, a harcos résznél mi a szitu? Ja igen, itt ezt megcsináltuk. R1, R2. Energizálás időtartama. Aha, ugye úgy gondolom tovább maradnak. Aha, tovább maradnak energizáltan, tehát meg lehet őket ugye sokkolni, és az tovább tart. És mondom, hogy nagyon-nagyon-nagyon sok minden van, amit lehet fejleszteni.
Jó, ez micsoda? Gyors csapdavető, ez nem annyira. Jó, hát én itt továbbra is ezen a vonalon fogok itt tevékenykedni, nekem van egy ilyen sanda gyanúm. Hát figyeljetek, a passzívot azt kihúzzuk. Azt is meg erőnlét regeneráció. Gyorsabban nyerhetsz vissza fegyver erőnlétet. Aha, az se rossz. Állóképességes történet. Igen, és akkor most már meg tudom csinálni a középsőt. Távolsági mester képzettség elsajátítottam. Akkor? És akkor használat? Használom? Amúgy az a pötty, az miért nincsen úgy sárgával megcsinálva, mint itt ez a pötty? Vajon? Ez milyen build is? Ez a Martin build, a mindenre is össze-vissza. Ez a mindent kimaxolunk, nem. Ez a... Jaj, ez jól hangzik build. Jó, ezekre is adjunk, még van annyi ponton. Úgy. Ez micsoda? Gyógyszerkapacitás. Több bogyó, 12 bogyó, az jó. Nagyon bogyó. Bigyi bogyó. Azt mondja, hogy az előzött főzetek többet gyógyítanak, és minden főzet gyorsabban lehet elfogyasztani. Az mondjuk nem hülyeség. A bátorság a találatból. Bátorságot szerezhet ellenfelek eltalálásával. Jó. Jó, mondjuk ez a technikai dolog is eléggé menő. Kezdjünk el a technikai részen is fejleszteni. Ha már úgyis van pontom. Azt mondja, hogy gépsebzés, tartós feltörés. Igen. Nekem ez a középső rész ez így jobban szimpatizál, vagy hogy mondjam nektek. Mert hogy több damage-om lesz. Alapvetően. Ezt meg gyorsabban isszuk meg ugye a... Jó, mondjuk az jó, ha gyorsan isszuk meg ezt a ide. Ez mi volt? Pattogó bomba. Robbanó csúzlival ilyen pattogó bombát lehet kilőni. Nice. Ha, és akkor most már itt is vannak. Erőteljes orvosság, a gyógyító bogyók többet és gyorsabban gyógyítanak. Viszont ez már 2-be kerül, várjál, akkor itt is. Mély koncentráció, igen. Aha, ez már ilyen 2-es szint. Szia Marci, hello, hello. Nehéz fegyver. Hát ez én vagyok, ez kell nekem. Olyan koncentrált vagyok, te. Ilyen koncentrációt még nem láttál. Küldetések. Azt sem tudom, mit csinálok, csak hosszú nyak, megvan, kész. Jó, tárgylista, ez nyersanyag, az nem érdekes. Fegyverek, igen. Oda néz, hogy rajzolódik ki szépen ott az egész. Jó. És akkor und jetzt... Micsoda? Bekészítettél egy bátorság hullámot. A bátorság hullámok rendkívül erős ritka képességek, amelynek azonnal meg tudják fordítani a harc menetét. Töltsd fel a bátorság hullám sávot, és engedd szabadjára ezt a hatalmas erőt. Rage! Bátorságot taktikus játékkal szerezhetsz, ha a bátorság hullám sáv megtelt, aktiválhatod a fegyvertárcsa megnyitásával. L1 és az R1 gomb megnyomásával old fel bátorság hullám további szintjeit a képzettség fán. Tehát... nincs elég pontom, azt mondja. Ott az aktiváláshoz. Látjátok a túloldalon? Jó. Utánpótlásokat készítünk, hogy mindenből is maximumon legyünk. Aztán majd fejleszteni kéne, hogy több lőszer lehessen nálunk. Az erő legyen veled, ahogy Luke-kal is volt. Hát, vagy valami hasonlóképpen. 12-re a borvosi bogyó lehet nálunk, én nekem ennyi nem elég, úgyhogy még szedek. Jó. 9. szinten hatolunk tovább. Térkép. Na ugye látjátok, hogy most már láttok valamit a térképen ti is. Az mi az? Ott a lázadó. Aha, a felkelés. Aha. Meg kell őket ölni mindet.
Nem lehet kizoomolni? Jézusom, it's very big. Ja, hogy ide kéne most eljönnem? Ez bolond. Hát én csak ott vagyok. Ez konkrétan bolond. Itt mi van? Ismeretlen. Na, azt beszéltük, hogy vissza kéne menni amúgy ezeket megcsinálni a mellékküldiket. Mert hogy még ott is van mellékküldi. Meg kérdőjelek. Júj. This game has some content. Very much content, yes. Jó, itt röpködő izé van. Ismeretlen égsikló terület. Oké. Jó nagy a térkép. Igen, és... Ja, de ki tudtam zoomolni, látjátok? Tehát innen gyűjtünk. Hogy? Itt engedtek ki minket kopárfénybe. És hát elsétáltunk most idáig, és... this is the map. Igen. Én is csak lesek, mint a borjú a kapura, vagy hogy szokták mondani. Nézzük meg ezt az ismeretlen sztorit, meg ott van valami. Ezt bejelölöm itt így magamnak. Ja, de nem, hát a butaságot mondok, van ilyen küldetésünk. Konvoj rajtaütés. Igen. Roncsmentő. Ezt szeretném elkészíteni, vagy megcsinálni ezt a küldetést, és akkor ezt most jelöli a térkép. Aha, hogy ja, ez volt az én jelölésem. Hogy lehet levenni a jelölést? Így. Aha. De most akkor vissza kell mennem? Már most megvan a cucc. Na várjál. De még van itt ilyen komoly rajtaütés. Most miért küld vissza? Van mit csinálni. Igen, az sose gond. Vagy nem... Nem onnan jöttem? Vagy onnan hozta ki? Vagy... Várjál, valami konvoj volt. Igen, amit meg kell csinálni... A konvoj rajtaütés, aha. Akkor viszont... Ezt szeretnénk. És akkor ez a térképen pedig... Hát ott. Értem. Jó. Arra életbe. I can turn this around. Jaj, ne. Miért kell a balhé? Meg fogsz halni. Madárka. Hol van? Várjál már, ezek emberek? Menjünk segíteni. Megöltem! Nullos. Enyém a loot, húzzatok innen. Na, egy kis kitekintő volt. Főküldetés 19, mellékküldetés 119. Én nem tudom a pontos számokat, de azért gondolom, hogy 19 küldetésnél több van. I can catch my breath here. Oh yes. Vad lyuk csont. Jó, itt jövünk az átjáróhoz, mert azt mondja nekünk a játék, hogy erre jöjjünk. Ez mivel ez a hang? Rókakoma? Jó, még odébb. Vannak ilyen kérdőjelek is. Útközben, azt lehet, hogy érdemes lenne mondjuk itt ezt megnézni. Itt fel tudok-e kapaszkodni, egy kicsit jobbra fölfelé. Aha. Itt van ilyen ösvényszerűnek tűnő rész, és akkor itt, ha feljövök, és ugri-bugri nyuszi föl, akkor... Hello. Ti lenni kicsodák? Do you have a minute? PK-vel gyűjtem.
Ők barát vagy ellenség? Hello, neked is. Azt mondja, hogy ez a kő visszhang. Én meg mentek egyet. Sőt, manuálisan is mentek. Nem vagyok a rest menteni egyet így is. Biztosan felülhet, mint a húzat. Abban a szent minutumban. Mit csinálingál? Nem a fülem. Hello, hello. Turn back, Outlander. Stone's Echo is for Utaru only. Van késem. Jó, nem mehetünk be, azt mondta. Guess I'm not getting in there. Why are you here? Hát nem tudom, gondoltam streamelek. Ha már így kérdezi a csóka, hogy miért vagyok itt. Kővízhang. Én értem, akkor itt nekünk valahol be kell jutnunk. Valami alternatív helyen. Vagy be kell lemászni, vagy valami föld alatti barlang rendszeren keresztül egyszer csak fent bejukadunk oda bentre. Hát végül is amúgy körbe mentem. Ne segíts! Ne segíts! Plenty of dangers out there, stranger. Turn back, Outlander. És csak így lelövöm őket. Getting in there. Lehet, hogy a bejutáshoz küldetés kell, simán lehetséges persze. Nem lehet így lerántani valamit, vagy berántani valamit? Terepviszonytagságok alapján azt mondanám, hogy maximum onnan, mint hogyha lenne egy barlang. Na várjál. Na várjál. Térképészetileg én itt ezt mondom, hogy itt így leugrunk. I should make sure I have my facts straight. Give the contract a quick read. Shellwalkers use this passage regularly, and Laren wants their plating. I just need to wait them out at his camp. Might be a good idea to place some traps on the road first. Catch the convoy by surprise. Felszedem a... ezeket. Ők azt mondja, hogy... oda kéne föl. I should rest up. Wait for the convoy. Should help. Fogalmuk sincs, nem sejtik. This one replaces one I set up earlier. Jó, és akkor... azt majd rájuk akarom ott lőni, de... ja, hogy aha, hogy ilyen... aha. Értem. Oké, bocs. Akkor vissza az egész, csak 2 lehet kint. Ezt visszaszedjük akkor. Mert akkor azt csináljuk, hogy mit lesz az elektronyos, és ide meg rakom a robbanóstost, ide. Mondjuk nem a legjobb helyre sikerült, de ja, és nekem oda fölfelé kéne fölmennem. Pihenni, vagy megvárni, hogy jöjjön a convoy. Valami lila. Fölszedtem. Convoy. Jó reggel. It's here. Jönnek. Onnan? Vagy onnan? Készen állok. Hol a konvoj? Öld meg a gépeket. Öld meg te. Mentek. Hol jönnek? Halló? Chat? Ti láttok valami konvojt ott? Milyen konvojról beszél, be van rúgva? Éloj szerintetek részeg?
Ott! Aha! I'll have to find a cauldron out here to learn how to override that. Nem jó. A nagyobb megállt, az amúgy alapvetően gond. Már nagyra akarnám a köveket rányomni. Gyere. Emlékeztek az egyből erre a gépezetre? Igen, neki van pajzsa. Megvan. Na jó, nem, hazudtam. Haha! Kapta. Pont nem ment bele a bombába, azt láttátok? Oké. Jól lő. Júj, nem akartam leesni! Az van. Mi van? Ott a bomba! Mr. Bombastic. Oh. Oké. Vin! Kapta? Kapták? Egész konkrétan. Jó. Ezt is kilútoljuk. És akkor vissza kéne térnünk a csókához, de várjál még ott kék cucc van. Kösz a GG-t, Connor. Köszi. Jó. Jó, és akkor vissza oda. De várjál, itt ilyen felfedezetlen területen keresztül menjek vissza? Nekem ez tetszik, ez az ötlet. Alapvetően. Akkor this way, this is the way. És ha már visszamentünk oda, vissza kéne menni, azt is megnézni a kereskedónál, vagy valahol van-e jobb fajta fegyver, mint ami nekünk van. Mondjuk egy kék színű, ugye nekünk ilyen zöld színű van. Én nagyon lootolok. Azt mondja, hogy mégsem. Tárgykészítést, csináljunk egyet. Úgy. Micsoda oszlop van ott. Ott van egy küldetés is, na várjál már. Ja Istenem, nem jó kezdődik. It's going to be érdeke. Jaj. Karja tábor. Hello. Mentenák. Kösz. Jó. Van cuccotok? Vittem. Mit kell beszkennelni? Mutasd csak ide. Azt mondja, milyen az időjárás? Levél otthonról. Jó van. Jó az idő. Velük lehet dumcsizni. Na, adj egy küldetést. Az egy egérfogó? Well, I found this, didn't I? It's a tray. By the sun, man! Vagy tálca. Az egy Not even the tálca. most accomplished crafters of Meridian could pull off such symmetry. I wonder what the old ones served on it. Appetizers, seafood. It's a tray! Okay. Who are you? Rushavid? You wouldn't recognize the sun if it hit you in the face. This is the savior of Meridian, the one who sees the unseen. Azt a dumát! Ez jó. Come for them, haven't you?
Them? The relics! The lake is full of them. Something big happened here in ancient times. You mind if I take a look? Igen. That's a lot of data. Ugye ők nem látják a hologramot. Whatever this is, it all points to something called a mobile cover system. Oh, you mean a cover for the tray? No. More like something that could come handy in a fight. Where did you find this? The dig site, Which is now crawling with machines. Unless they magically disappear, we are leaving! Don't you want to find Szóval out van what actually valami happened here? hely, ahol ezt találta, és ott most sok a robot, és azért nem tudnak valószínűleg visszamenni. Hogy találtatok erre a helyre? Every good expedition starts with a rumor. When the Tanakh chased our forces out of the west, returning soldiers described this lake, rife with signs of the ancients. I knew as soon as I heard the tales that its waters promised a bounty of artifacts. A promise that hasn't been kept, at least so far. Those who are patient will be rewarded with sunlight when clouds pass. Jaj, micsoda megfogalmazás volt. Te ilyen Coelho-t olvastál, haverom? Az ásatás helyét mondja el nekünk. It was horrifying. When we arrived, the sight seemed as calm as a gentle breeze. I saw a glint in the water and waded in. It was the tray. I was so enamored with it, I didn't even see the machines closing in. I barely escaped with my life. I was there. You actually had a pretty good head start on them. Easy for you to say, gawking from a safe distance. In any event, I had hoped the Oseram would deal with them. They're supposed to be the best delving crew in the claim. Instead, all they do is moan about hazard pay. Ha! Not a chance unless we can find some booty to cover my investment. Jó, és ott hagyták az összes cuccot. Vagy hát ennyit hoztak el. Miért jöttek jól? Hát talán mindannyian megkaphatjuk, amit akarunk. Na. Ez az, mondd, hogy hova kell menni. Így is van. A tó keleti partján. I knew it was no coincidence our paths crossed, Savior. Imagine what stories you'll bring us once you search the lake with your second sight. Hopefully just the truth. With your second sight? The sun has truly shined upon us. Jó, oké, ja, várjatok, mert most ne ezt kezdjük el, mert még menjünk vissza az izével, nem? Vagy... Ja, hogy értem, hogy ők... Go to that dig site Gentis mentioned. Clear out those machines and look for any clues on this mobile cover system. Hagyok egy kis időt. Nézelődni. Just what we needed. A reason to stay in this sun-forsaken place. Sőt, hogy igazán szépen nézelődhessünk. Oh my god. If only I could have escaped with more relics. Hát figyeljetek. Én nem tudom, mit mondjak még azon kívül, amit már legalább 10.000-szer elmondtam. Elképesztő, de tényleg elképesztően néz ki. Na, gyakorlatilag az van, hogy valahova ide kellene lemenni, gondolom én, de nekünk oda kell visszavinni a cuccot, és azért lenne jó azt visszavinni, megmondom nektek őszintén, mert egyrészt itt felfedezhetjük ezt a részt visszafelé, hogyha gyalog megyünk. Gyors utazással is vissza tudnánk menni, de az nem volna túl bölcs. Viszont azért lenne jó visszamenni szerintem, hogy esetlegesen fejleszteni tudjunk a cuccainkon. Ti mit gondoltok erről?
Itt például szerintem lehet, hogy tudunk venni valami. Oda nézzél abba a pillanatba. Ezek már kék cuccok. Harcos íj, aha. 400. Savas harcos íj. Ezt meg kéne venni. Nincs elég nyersanyagom? Milyen nyersanyag kell hozzá? Kérődző, keringtető kell hozzá. Ó, hogy a fene vinne el. Nem tudom megvenni. Viszont ezt meg tudom venni, a savas cuccot. Úgyhogy ezt vegyük meg. Vásárlás és használat. Sokkoló, drónvető. Oda, úgy. Nagyon jó, nyersanyagok, használati tárgyak, eladás. Nyersanyagokat? Adjunk el nyersanyag... Nem. Viszont abba már tudunk tenni. Abba a cuccba. Az első rész után nekem fura volt, hogy ez már magyar feliratos. Megértem. A harcos így gyorsan tüzelő, rövid távolságú más típusokkal ellentétben maximum sebzést okoz még akkor is, ha nincs teljesen megfeszítve. De nagyobb távolságon elveszti a pontosságát. Ne feled, azonos típusú elemi nyilakkal felrobbanthatod az elemi tartályokat. Aha. Tehát az, amit most ugye megvettünk, az rövid távra jó, ez kicsit távolabbra jó. És ugye van benne sokkolós lövő, meg acidos lövő. Aha. Oké, nice. Kérődző, keringető. Szívtüdő, minden van. Ne viccelj. Na, térjünk vissza a levelendőlemben-hoz. Szóval nem lehet betelni ezzel a játékkal. Nagyon tetszik. Ki kéne próbálni ezt az új cuccot amúgy. Ott van egy robot. Várjál, ő mit szeret, vagy mit nem szeret? A sokkolás is azt szereti, aha. Oké. Szóval teljesen összeesett és le lehetett szúrni. Hát ez nice. Hallom, hogy valahol ilyen ásásos szitu van. Aha, ott. Zseni. Na ott menjünk át azon a hídon, mit szóltok hozzá? Nagyon flexelt az a gép, igen. Elképesztő a látványvilága, de tényleg. És nem tudom, mi a durvább, az, hogy milyen a látványvilág, vagy az, hogy mennyire szépen megy a játék amúgy így. De tényleg. Bunyó, jövök! Kit kell leütni? Damn, they saw me. To North Rebels. They're trying to corner those Austrian. Kapta. Beakadtam oda, nem jó. Hoppá. Nem igazán tudom mindig, hogy kikre támadjak. Most már senkire. Ha, az pont kellett nekünk amúgy az alkatrész, tudjátok. Hey you!
Jó, mindjárt. Csak elveszem az összes mocskos lootot innen. Ő is adni fog egy mellékküldetést. Valószínűleg. Szia! Hello! If it isn't the hero of the day. Én volnék az, a nap hőse. Közben Kristóf, köszönöm szépen a követést. Köszi. We've been working No Man's Land for a while. I was hoping to get back to Barrenlight by the time they opened the gates, you know? After that embassy of theirs. Seeing as how we almost got minced to pieces just now, I'm guessing things didn't go so well. You could say that. It's not like No Man's Land was safe to begin with. But I didn't think I'd have to worry about this enact the neutral territory. And now, they're riding machines. If you were headed back to Barren Light, why did you stop here? We ran across some ruins nearby. Thought we'd take a gander, find some good salvage. Miss Daisy, nagyon szépen köszönöm a 26. hónap tier 2-t, köszönöm szépen a támogatást. Pörögjenek a hype-ok. First thing tomorrow though, we head És straight to működött az új alert. Haha. Fény is volt, meg új alert is volt. Jagged Deep? It's a dig site by this big lake down south. Old world scrap everywhere. Can't miss Nyújság, it. Miss Daisy, nyújság. And that's my cue. Here. Thanks for helping us out. Maybe I'll get into more trouble and see you around. Oké, lehet, hogy még találkozunk, de kaptunk tőle cuccot. Jó, igen, azt mondja, hogy vesd be füstbombákat, hogy összezavarod közé ellenségeket is elrejtőzhess előlük. A füstbombák víz alatt is lehet használni. Mi? Hogy víz alatt? Oké. Bombasztikus bomba. Bomba jabum. Bomba jaduma. Épület, abban lehet valami. An old world ruin. I wonder what's inside. Looks like this door is locked. Maybe there's another way in. Be kell jutnunk ide, várjatok, ez egy ilyen előző világbeli történeti cucc. Újság nem sok, munka annál több, de próbálom követni a sztorit. Na hát kitartást, nálam is van azért bőszen. Okay, let's see what we can find around here. Na lássuk, mit találunk itt. Kukucs. Rókakoma. Csak nem innen kéne be... ott egy ablak. Azt is el lehet húzni. Na várjál, itt túl sok minden van. 3 szög. This crate might be useful. Needs backup. Try again. Gyerünk, baby! Ez az. Ha? Mondjuk így. Mit gondoltok? Wow. Zöld? Nagyon zöld. Maybe this green shine will fetch a price. Az ott lila. Mennyire rohadt jól néznek ki ezek. Várj, ezt át lehet ütni? Nem. Oké, értettem. Vagy lehet, hogy csak robbantani lehetne, vagy valami hasonló. Mi van ebben? Karóra. Egy Rolex, valami. Fekete karkötő. Amúgy nem karóra van. Az mi az? Red crystals growing on the wall. Vörös kristályok nőnek itt a I falon? don't think there's anything I can do about them. Igen, azzal nem tudunk mit csinálni. De ott fönt még ott. Na. Gyerekek. Majdnem nem mentem oda föl. Hogy megyek oda föl? Without a way to get through those red crystals, there's not much I can do. Lehet. De milyen kis okosan van ez is kommunikálva a játék által, hogy te barátom, itt még nem fogsz tudni tovább menni,
Mert valószínűleg nincsen valami képességed meg, hogy szépen felrobbansd a kristályokat a falon. Hát majd jön meg Artreus, és meglövi a nyilával majd a tüzes mindenit neki, és akkor ez felrobban, gondolom én. Lehet, hogy a Horizon készítői játszottak a God of War-ral. Ti mit gondoltok erről? Egyszerűen nincsen előttem akadály. Aha, na jó, azt hazudtam, mert az ott bent van. Innen. Ugoljátok. Jézus meg. És az itt bentről volna? Bocsánat. Itt kéne felugrani. Nem. Jó, na mindegy, hát menjünk tovább akkor, ez most nem tudjuk teljesíteni itt a kívánalmakat a játék részéről, egyelőre legalábbis. Jó, itt megyünk át, nézzünk egy térképet, mindjárt ott vagyunk, kiváló. Hű, jó. Mennyi az idő? Rohan az idő, hogyha ezzel játszunk, vagy jó játékkal játszunk, ez nagyon gyorsan szalad az idő. Na, hello! Visszahoztuk a cuccot, amit kért. Rendor! We got a pickup! Per our contract, here's your payment. This will definitely help me make some great armor. But... Lehet, Connor, lehet. Well, I realized an armor made out of Shellwalker plating's good, but with just a few minor additions, it could be so much better. If you'd be willing to take on a few more contracts. What do you say? Jó van. Jó, riasztó antenna, vagy fosztogató? Nem lehet mind a kettőt? Kereskedni? Na, kereskedjünk egy kicsikét. Na, itt lehet nálad vásárolni. Gyors utazási táskát lehet nálad vásárolni. 25-be kerül. Jó, hát én vásárolok ebből egy 3 darabot, hogy legyen 5. Megvettem. Úgy? Ennyit? Good call. Igen. De hát a megbízások. De a meg... Az ott mi az? Azt mondja, végeztem a kincsvadászattal. Precíz, gondosan rót írásjelekkel írt napló. Aha. Jó, vegyük fel a küldetéseket. Megbízás, fosztogató. Tell me more about these contracts of yours. I was thinking, Scrabber jaws are powerful. I could use them to strengthen my armor. Crew spotted a pack of them not far from here, primed for salvage. I guess I can give the contract a look. Fantastic. Okay. Fantasztikus. Felvesszük a másikat is. What else do you need for your armor? Alarm antennas? Strong? Supple? I could use them to make my armor more flexible? We picked out a herd of scroungers already. Remélem az lesz, hogyha meghozzuk az összes alkatrészt, akkor megcsinálja nekünk. Tehát nem megvenni kell, nem csinál nekünk egy ilyen armort, amiről szó van. Oké, fölvettük a mellékküldetéseket. Salvage. 10. szint elérve. Nice. Igen, várjatok már. Menü. Azt mondja, hogy képzettségpontokban 2 elérhető, csapdavető, beszivárgó, gépek mestere, túlélő. Jaj. Én vagyok a vadász. Jaj, várjál, én most látom, csak most értelmezem ezt. Hogy mi ez a 2 pont még. Hogy erre még lehet adni. Tehát oké, hogy ezt most elértük, hogy van ez, de ezt lehet fejleszteni. Ott van, hogy 2-es szint, 3-as szint. Az a lila
sávocska. És úgy lesz meg a 3 a sárga pöttyit körbe. Konnichiwa, oké. Lövedék szakértő. Aha, több lövedék készítesz ugyanannyi nyersanyagból, az se rossz. Ez mi ez? Nehéz fegyveres történet. Tripla felajzás. Igen. És ez? Hosszú sorozat. Aha. Bátorság hullámmester. És ez mit csinál? Erős lövés. Nagyon erős lövés. Nagyon durva. Jó, akkor nem itt adunk pontot, hanem itt. Bátorság a találatból. Erőteljes orvosság, ezt kérem szépen. És ezzel el is költöttük a pontot. Jó küldetések. Kezdődik, gyerekek, kezdődik. Ezt még nem tudtuk ugye megcsinálni. Ezt a senki földjén lévő erekje történet dolgot. Nem ezt akartam nyomni. Hanem a térképet. Úgy. Jó. Backtrackeljünk vagy sem? Ez itt a kérdés. R2 utazás. Gyors utazás ide. Szerintem backtrackeljünk és nézzük meg a mellékküldetéseket, amiket ott hagytunk. Jó? Tudom, hogy a főküldetés ez mindig nagyon izgi, de amúgy ennyi volt a töltés, csak mondom. Jó, most megkapjuk ezeket, és akkor nekem erre felé kell például jönni, vagy arra felé kell menni. Oké, vegyük fel a küldetéseket, és akkor majd szépen csinálgatjuk őket megfele. Új küldetés ott bent. Hali, jövök a küldetésért, ne feledd szabad. Mivel élettelibb lett itt ez a tér, mióta... Aha. Na fogolj. You're my last hope. Conover. She's Meridian's savior, not yours. It's just Aloy. What do you want? Please, no one will listen. But the Eclipse... they're here in the Daunt. Really, Conover? Aloy's the one that defeated them. You're bothering her with this hogwash now? Some of them must have fled west after the battle at the Elite. Az Eclipse alatt ugye nem arra a vámpíros sztorira akar gondolni, ugye? Twilight, vagy mi volt? Bocsánat. Fought back. It was him or me. Unfortunately, there's no hard evidence that connects Larovic to the Eclipse. Lehet, hogy ő and since Conover doesn't deny killing his fellow soldier, Nozar sentenced him to death. What makes you so sure Larovic was working with the Eclipse? Well, I was too far to hear everything. But I heard them both say the word Eclipse. It's not the most outlandish claim I've heard, but it's up there. Képzeljétek el, az egyik prezentációnál megtudtuk, hogy Star Wars Eclipse. Crying Eclipse is a convenient way to dodge a death sentence. If I have to die, so be it. But if we ignore this threat, others are going to die too. Rájöttem, mi hiányzik az emótok közül egy Superior Iron Man. Az milyen? Na kezd az elején, haverom. Exactly what happened. Mondd el, mi történt. During a shift change, some trespassers slipped through the gate. Átsurraltak. By the time anyone noticed, they were halfway out the canyon. Igen. Nozar didn't see the need to give chase. Let the Tenakth take care of them, he said. Nozar wasn't one to be sidetracked, sun rest his soul. He tightened up the patrol schedules, reprimanded the sentries, and everyone moved on. But I couldn't stop thinking about it. None of us are careless out here, meaning someone left it open on purpose. Aha! And Larovic, well, he's always grumbling about officers. But on this, he was too quiet. And after the incident, he started acting different. Ez gyanús volt. Gyanús. So when I spotted him sneaking out of the barracks after hours, I followed. I found him arguing with a stranger. And when Larovic mentioned the Eclipse, I tried getting closer, but they heard me. The stranger took off, and Larovic lunged at me with his knife. Instincts took over. Sentries heard the scuffle and found me standing over his body.
Értem, Miss Daisy. Hát aranyszínű az van. És senki nem hisz neki? Amúgy. We combed the woods. Searched Laravic's bunk. Searched it again. Didn't find anything. Semmit nem találtak. Look. Conover's a good man. I don't believe he murdered Laravic in cold blood. But Nazar only listened to facts. And those who remain follow his example. And that fact is, Conover killed his fellow sentry. He doesn't deny it, right? No, but more eclipses are out there. And considering there's no evidence backing up this eclipse story, well, we can't question a dead man. But hey, if Hát you azt nem find a bunch tagadja, of hogy eclipse megölt soldiers valakit, hatching csak evil az, plot in the woods, please do let us know. az nem biztos, arra nincs bizonyíték, hogy azt milyen okkal, ugye? Tehát, hogy az árulót úgymond. Did you hear anything else about their Hogy plans? áruló volt, akit megölt. But the clearing where they met is just east of here, across the river. A dozen soldiers have already searched it, Conover. There's Igen, de nothing nekik there. nem volt fókusz a I can fejükön. see things others can't. Így is van. If the eclipse are in the Daunt, I'll find them. Thank you, Aloy. Thank you. Sun bless your search. Don't get your hopes up, soldier. Jó, oké, érdekesnek tűnik. A múlt árnyéka. Ezt jegyezzük meg, jó? Ezt jegyezzük meg, ezt a küldetést. Nekem ez eléggé szimpatikus volt, hogy ezt megcsináljuk. Mondjuk többet is meg fogunk csinálni, de most így fölveszegettem a küldetéseket, amiket elfelejtettem fölvenni. Oda is vissza kéne menni. Odáig? I mean, really? Oh, god damn it. Erekjárom, a rémhatár. Ezt sem csináltuk meg. Jajjaj. Jajjaj. Jújjúj. Hát akkor... Aha. Aha. Szia Zolcsa! Hello. Jó, szedjük fel ezt a küldetést. Szedjük fel a küldetést. Van-e valahol itt-e workbench? I mean, biztos, hogy van. Munkapad, aha, az kell nekem, ott a munkapad. Fejlesztési jelleggel közelítünk a munkapadhoz. Na lássuk, mit lehet tenni. Jó, amit lehet tenni, az például az, hogy a meglévő fegyvereinket, csak hogy jó legyen, kimaxoljuk. Egy üres tekercs helyet kapott a történet. Jó, hát ez ennyi. Ez a többet nem fog tudni, viszont ezen tudunk fejleszteni. Egyes szint mehet. Püp. Fejlesztés kész. Azt mondja, hogy sört és hátú agyara, az kell neki. Az már ilyen sárga loot. Az, na jó van, hát olyanom nincsen. Elnézést kívánok. És akkor várja még ide. Hogy? Jó, nem, itt semmi. Ezeket kéne felhúzni. Ezt mondja, sokkolódrónt, vetőt, egyes szint. Gyorsan, kettes szint. Kimaxoljuk. Kimaxolás. 3-as szint, tekercshely megnyitva. Ugyanezt előadjuk itt is. A csuzlinál. Csuszedli. Ó, a harmadik szintet már nem tudom, mert szintén ilyen agyar kell hozzá. Jó. Oké, fegyverruhafejlesztés. Ruhafejlesztés, ez mi kell? Agyarszarvú agancsa. Én kérek elnézést. Akkor azt nem. Csapdakészítés. Igen. Főzetek. Nem ezt, hanem ide szeretnénk jönni, és a... Nincsen mosómedve írhám? Ó. Na várjatok, kezdjünk el jegyzetelni ezt, mi kell? Tüskés gyík csontja. Meg libatol. Azt a szüljek, vagy izzadjak, főnök? Honnan? Hát... Jó, semmi szajkótól, ezt szajkózom, hogy mi kell. Azt mondja, mókusírha, szajkó villacsontja. Villacsont? Aha. Mókuscsont, vatkancsont, mosómedveírha, ezekre van szükségünk. Jó van akkor. Akkor megyek, felveszem a küldetést. Jújjúj, mit csinál? Az egyik fegyveres ezt feladott, tehát igen. Ez megtörtént, így van. Ezt el is felejtettem hirtelen. Azt mondja, hogy tárgylista, yes. Fegyverek, yes. Oda tekercs, yes. Tedd vele, yes.
Nem igen, sokkolás plusz 7, az jó. Úgy. És akkor a Z-ba meg beletesszük ezt itt. Növeli a sav sebzését és halmozódását, nehéz szavak. Bezzeg, ha angolul lenne. Jó, ide tudunk-e még valamit, hogy a viharosba ne tudnánk? Szintén tudunk ilyet. Elnézést, ilyet tenni. Így, oda pedig még semmit. Jó, fejlesztések is voltak, hát gyerekek. Azt a mindenit, hát Tony Hawkban nincsenek ilyen csusszanások. Save. Nagyon jó. Itt jött a képbe Ludas Mátyás. Bizony mondom, Kenden. 3-szor fogja. Abban a pillanatban. Jó, szerintem lehet, hogy nem ezen a lépcsőn kéne mennünk, de menjünk fel a lépcsőn, mert ez itt jól néz ki, és itt van egy kérdőjel. Ő itt a kotyvasztó mester. Úgy is mondhatnánk, hogy ő keveri a szalámit. Én ott így felkaszkodtam. Jújjúj! Imádom ezt a glide izét, ez tök ötletes. Teljesen mondjátok már... Na, a Switch-es játék. Zelda, az. Fullosan Zelda, de tök oké. Te mit csinálsz azzal az emberrel, te jó ember? Hey. Halló? What happened here? Itt mi történt? What do you care? Don't you? As it happens? No. You know, I was already having a crappy day, and now these two idiots picked my shift to climb the damn mountain. Wouldn't be so bad if this one weren't so heavy. Wait. 2 idiots? Did I stutter? Yeah, 2. És hol van a másik, te nagyon hülye? Up top. Sounds like they got caught between sharp claws and a sharper fall. Someone's in trouble. Úristen! Someone's in Aren't you gonna do trouble. something? Self-inflicted. And Majd I én got my hands segítek. full with this one. Gyerünk, chat, You're segíteni kell. seriously not going to help. You seriously are? Hát persze, hogy. Én vagyok a Someone's in trouble savior. at the top of the cliff. I better get to climb. Igen. A nap jelei, gondolom ez az. Igen, segítünk. Jövök! Tam tam tararam, tam tam tararam, tam tam tararam, tam tam tararam. Na, mint hogy oda-oda föl-föl, vagy csak ide a közelebbi föl-föl? Na jó, föl-föl. Hű, de nézd már ott a vízbe. Ott buli van. Hözzöbe! Ezt újra vesszük, Sprintből kell. Sprint! Jump! Mondtam, hogy jó lesz, na, ne aggódjatok. Hashtag megmásza. Fölfelé, úgy. A növényen nem megy. No, várjál, ez nekem most így hirtelen úgy így a szkennelés után, hogy... Aha. Az igen. Az útvonal megtervezve. Nincs lift. Igen. Hopp. Kell nekem egy ilyen cucc. Hát komolyan mondom. Mennyire menő lenne már. Betervezném, hogy ide meg ide megyek, azt megmutatja, hogy a legegyszerűbb. De várjál, ott is ilyen piros kristályos, atya úristen van. Oh. Egyelőre ezzel még nem tudok mit csinálni. Mindjárt... Ó, jaj. Ők határozottan akarnak valamit. Életem lövése volt. Get away from me, you bucket of balls!
Jövök! Au! Mellé. Hova ment? Kapta? Ó, bekábított a rohadék a hanghullámos támadásos Atya úristenével. Nyugi. Jó, baby. Nem jó. Persze, hogy sikerült, hát nem volt kérdés. Jó, mondjuk egy picit fagyos volt, de ezt nem mondjuk el majd a csajnak, jó? Ez maradjon a mi titkunk megint csak. Nem kell a kavics, ezt add ide. Hogy mennyi kavicsom van? 19. Ó, Jézus. Kicsit dobáltam ki kavicsot, nem miért ne? Jó, azt mondja, hogy loot. Ott ragadt fenn. Na dumcsizzunk. Hello! És te itt így leültél. Jó van akkor. Are you hurt? I live. My so-called bodyguard. Mi ez az etető itt a nyakán, nem? It was hard to miss him. He's dead. Oh. Guess that's what I get for believing in the first chuff in the tavern who said he was a mountain climbing machine hunter. At least I don't have to pay him now. What are you doing up here? That used to be a signal tower. The mechanism uses a special lens which in some very specific circles is highly valuable. And since the Karja are planning on tearing them down, I was going to Szóval a lencse kell liberate neki. the lens before it got destroyed. You get it for me, and the lenses from the other towers. I'll make it very worth your while. A többiből is. Hány ilyen tábor van? You said that was a signal tower. In its day, it was a sight to see. Hmm. All 6 of them, all lit up, all around the Daunt. All 6 of them? Jól értettem? Tehát 6 darab van? That was worth. As you can imagine, the Karja spared no expense putting them together. Hence the fancy lenses in need of a new home before the towers are torn down. Oké. Engem nem érdekel, hogy ő tolvaja vagy mi. I Megtalálom won't majd. make you any promises, but if I'm up there, I'll have a look. Same with any other towers I Hadd find. bizony. Oké, köszönöm szépen. Thank you. Akkor jól értettem. Aloy. Reina. Well, Reina. Aloy, as soon as I'm up for it, I'll be going back to Barren Light to rest this ankle. Jól van, But I'll akkor stick menjél around haza. in case you want to get me that lens up this tower here. No pressure. Just saying. Én megszerzem, gyere ide. I'll Ha see tudom, what I can persze. do. Jó látni azt, az jutott így eszembe, hogy jöttünk ide, hogy azért úgy van megcsinálva a pálya, meg a map, hogy azért bizonyos dolgokat nem tudunk most megcsinálni. Gondolok itt még arra. Ergo, erre csak arra akarok ráutalni, hogy ugye ez a rész itt azért viszonylag az eleje a játéknak. Nem tudom, hogy azt a képességet, vagy mit, vagy valamit majd mikor fogjuk megkapni, hogy azt fel tudjuk robbantani, vagy tudjunk ott menni. De ötletes és jó dolognak tartom azt, hogyha mondjuk adott esetben innen visszatrekkingeltet minket a játék ezen területére, hogy érdemes visszamenni, mert hogy ott találhatunk valami olyat, ami majd akkor már fog jól jönni. Nyilván most nagy mértékben
OP lenne, ha be tudnánk menni. Hogy mekkora a térkép? Igen, még egyszer, tehát, hogy onnan indultunk, ez itt this is the very beginning, majd hogy nem. És akkor ugye a térkép az, hát ekkora. Tolnekekben, amit látunk, az az, hogy 1, 2, 3, 4, 4. Meg ugye itt van 1, amit már megmásztunk, tehát 5. Elvileg. És ez pedig itt a kemence. Folyóhimnusz. Izé-hozzé. Ide akarnék amúgy jönni, de előtte ezt a cuccot, ezt vegyük föl. Ott. Igen. Jó. Nos tehát akkor nem a köveket akarom fölvenni, hanem oda szeretnék föntebb mászni. Ezt itt szerintetek is így húzzuk ki a falat? Vagy mi? Kop-kop! Okay, I'm in. Find some my stash later. Valamit már maxon vagyunk, és át kéne pakolni a stashbe? Vagy automatikusan bepakolta a stashbe? Jó, viszont nekem föl... Húzd meg, eresz meg. Jézusom, vigyázz a fejedre! Bolond lány! Majd akkor vissza itt föl. És akkor itt így erre. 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 Igen. Aj, de imádom a zenéjét ennek a játéknak. Így is van. Jó, ezt is kirántjuk innen. Ja, hát igen, ementálit csinálunk a helyszínből, az is biztos. Mert itt így fölfelé, gondolom én. És nem... De várja, ott le lehet... Ott van valami láda. De ezt most nem mondod komolyan. De nekem fölfelé kell... Jaj! Akkor is lemenjek, nem bírok a véremmel. Hát nem hisz... Tehát komolyan. Mekkora gonoszság ezt ott hagyni. Hát ezt nem teljesen így gondoltam, de majdnem jó lett. Igen. Igen. De vissza. Úgy. Úgy. Oké. Ezt fölveszünk. Nem ereszkedek le, nem. Én fölfelé török, mint a talajvíz. Hogy, aha. Okay, made it. Megvan. And I guess that's the signal device. So the metal reflects the sun to send a message to the other towers? Azt mondja, hogy mit magyarázott? Jelzőlencse begyűjtése. Abba a pillanatban. Add ide. Megvan. I can trade it with Reyna the next time I see her. Térj vissza Reynához. Csak nem várjál, ez nem úgy van ám, gyerekek. Azért itt egyrészt szétnézünk. Ha már ilyen magas... De rohadt jól néz ki, hogy így világítanak a tüzekek. Így este. Wow. Lent, ott megy a buli. Oké. Jump! Going down! Jövök! Ráugrottam a fejére. Did you find the lens? Megvan bizony. Maybe, if you're ready to trade. Ha! Let's A közvilágítás működik. Isn't that a sight?
And here's a little something for your troubles. Igen? Now, 1 if you millió find any euró? more of these, make sure to come find me at Barren Light. Mit kapunk? Mit kapunk? See you around. Vagy új fegyvert, vagy egy fegyvert. Mit adott? Zöld csillámcsík, bronzrúd és fémszilánk. Jó. Oké. Ide jövünk. A végtelenbe is tovább! Megyek! Jaj, mama. Félek egy picit amúgy. Vigyázz! Oké. Semmi gond. Arra felé. Disznó. Várjál, disznó volt, azt kéne vadásznunk. It's not gonna back down. Ja, vaddisznó. Ja, az csak hús lett. Hűha, hűha, hűha. Na, hő te! Na, úgy is van. Ok. Hú. Azt hittem, hogy gond lesz, de nem lett szerencsére. Jó, tüzecske, és mi arra felé megyünk, mert megnézzük, hogy azt meg tudjuk-e csinálni, vagy mindegyikhez kell majd valami képességesség. Örülnék, ha legalább az elsőt meg tudnánk csinálni, ilyen erekje kincs izéből, vagy mi a mancs. Loot! De hát ez nem loot, ez csak fa. Jó, az is loot, de arra most olyan nagy szükségünk nincs. Mennyi van? 172, meg a másikból van alkatrészből egy raklap. 200. Jó. Crafting. Ebből 14 lehet, aha. Jó, max. Nem ezt? Ott van valami kék. Ez nem jó. Sok a loot, túl sok a loot a játékban. Túl jó. Ez mi ez? Ez egy bug. Jó, és akkor oda megyünk szembe. Abba az épületba. Ki volt az? Mi történik? Jövök. Hol a harc? Valahol sikítják a tajszámomat. Nagyon piros, nagyon gonosz. Kapta. Let's do it. Try pushing it off. I can grab this from my stash later. Ki kell szabadítani a barátját? Vagy mi? Hol van a barátod? This van? Ez alatt? Ó. Értem. Sikerült! Kiszabadítottuk a barátját. Mighty thankful to you, Savior. Just Aloy is fine. Aaron mentioned you're not one for fancy titles. You're Vanguard. Captain's got to deal with the mess those Tanakh made at Barren Light. So we've been cleaning up any bristleback carcasses we find. Didn't want them attracting any of their scavenger friends. Would have been an easy task too if someone hadn't slipped trying to move the damn things. Scroungers showed up while I was trying to free this scrap brain. Forgot to bend the knees, that's all. Here, my thanks for helping us out. Tök jó, olyan kis random eventek is vannak a térképen, hogy lootolnak az NPC-k, és bajba kerülnek, és ha segítesz nekik, akkor kapsz valamit. Tök jó. Nem az van, hogy így nincs élet, hanem van élet.
Tök jó. I could find something interesting inside. Jó, na várjatok. Ezt szeretnénk csinálni. Ezt. Igen. Egy kis loot. Oda föntre kéne feljutni. Illetve az egész épületbe bejutni. Itt van egy ládikó. Okay, what do we have in here? Aha. Értem. A ládikót ide be fogjuk tolni. Úgyhogy így megragadjuk a ládát, meg a lehetőséget. És itt oldalra szerintem fel fogunk tudni róla ugrani. Így. Aha. Looks like this door needs some kind of key module. Kulcsmodul szükséges. Hogy rohadjak. Gondolom én, hogy abban a zöld... tehát vagy ott, vagy amit ott láttam oldalt még zöld cucc, valahol ott lesznek vagy ott lesz gondolom én a... kulcsmodul, ami kell nekünk. Kapta? Mi ez? Mosómedve. Nagyon jó. Kapta a mosómaci. Ja, tehát akkor fussunk neki ennek a bulinak még egyszer. Mennyire kell közel menni, hogy azt be tudjam szkennelni? De hogy innen nem fogok tudni bemenni. És itt sem fogok tudni bemenni. Valakinek van tapasztalat a PS4-es verzióval? Ez egy jó kérdés. Ez egy jó kérdés, én nem tudom. Ugye én PS5-ön nyomom, úgyhogy ezzel nem tudok segíteni, vagy választ adni. Akár nem oda akartam ugrani. És innen oda... játék... Mász... valami... úgy. Ez az. Kék láda. Ebben nem volt benne. Oké. Itt lehet lemenni. Na várjál. Na várjál. Great. That should be useful. Yeah, that's stuck. Ezt nem így gondoltam. Alapvetően. Ott van a data. There's a code for the locked door in this data. Ebben van benne a kód. Vörös engedélykód. Lodge at Zion recepció. Zion? But I still need to find a key module. 1705-ös, vagy mi volt? Aha. Na, szóval azt szerintem le kéne rántani. Hű, vigyázz! Jézusom. Szerintem azt a ládát is le lehet húzni, mert ilyen fura oldala van, figyú. Megvan. Loot! Oké. Azt mondja, hogy ott azt szintén le tudjuk rántani. Azt mondja, hogy elvileg azokon is jól fut, többen írták különböző csoportokban. Nekem az Eloy tetszik nagyon, 2 elbetűvel Eloy és fém szörnyekkel harcol. 30 FPS-sel megy. Aha.
A PS4-en. Világos. Nem jó gombot nyomok, amúgy. Jó, várjál, mert én arra gondoltam, hogy még azt, mint hogyha... Ötletes vagy, játék, ötletes vagy. Tetszesz nekem, jó van. Azt mondja, hogy itt föl, innen oda. És akkor innen fogok tudni oda fölmenni, és úgy be. Ott szembe. Pack's full, but my stash has room. Hajime? Nem. És akkor und jetzt? Aha, látom. Jó kis ilyen puzzle-ök lesznek ezek szerint, ezek a helyek. És akkor most át tudom húzni a izét? Mit gondoltok erről? Ez mind szép és jó, csak hova tegyük ide? Hát, nem tudom, tegyük ide. Hova kéne ugranom róla? Én itt a sarokba gondoltam, hogy innen át fogunk tudni arra menni, nem? Azt hittem, hogy ott át fogok tudni ugrani. Vagy oda szembe. Negatív. Jajjaj. Ettől félek. Jajjaj. És hogyha itt lefelé megyek? There's more of the ruin down here. Where to now? Hogy itt lehet fölfelé menni. Aha. Ha zsibbad az ember agya, de minden jó. Minden oké. Ezt le lehet rántani. Jó, hogy itt kéne a dobozt lehozni. Hát vagy. Mert ugye ott volt. Aha, de most áthoztam ide a dobozt, ez nem biztos, hogy jó ötlet volt. De miért lenne nekünk jó, ha a doboz lent lenne, azt nézzük meg, mert amúgy innen fel tudok ugrani szerintem. Well, I can't reach the ledge above now. Guess I'll have to find another way up. Mindent érte. A válasz, mint olyan megszületett. Jó. Ragadtam oda, nem jó, várjál még. Hát Éloj, ott, úgy. Elefánt a porcelán boltba. Nem is igaz. Nem is igaz. 1000 éves volt már ez a cucc, azért szakadt itt le. Hopp. Ez az. Okay. Now where does this lead? Megy föl. Yes. Na. Ebbe sincsen az, ami nekünk kell. Ez. Ott a kulcs. Megvan a kulcs. Ha. Jó, és akkor most vissza az egész a legelejére. Ami itt volt. Mert itt volt az ajtó maga, amit szeretnénk kinyitni. Ez. Okay, let's see if this key fits. És... Looks like this needs a code too. Megvan a kód, 1705 volt. I'm in. Ó, micsoda agy!
Az 5-ös lottó várható számai vannak itt? Ez egy dísz. What is this thing? I'll hold on to it for now. Figure out what to do with it later. 5000 XP-t adott ez? Ö, 5000... Találd meg a dísz eredetét. Na várj, találd meg a dísz eredetét. Honnan származik és olyan? Ugye ez most zöld színű lett, mert megcsináltuk. De az itt kéne megtalálnom? Vagy úgy az egész világon? Mármint a mappon. Ezt így nem tudom, hogy kéne megcsinálni, vagy hogy lehet megcsinálni. Erekék a romok közül, ugye ez gondolom többre vonatkozik. De hogy ugye most erre nincs? Géproham kezdő. Ja, ez az a minigame. Tehát nem tudom, hogy ez mire van jelzőtorony. Ja, itt vannak a jelzőtornyok, amit a Csajci mondott, hogy gyűjtsünk neki össze. Az eddig is ennyi kérdőjel és sok jelölés volt, vagy csak én vagyok bolond? Ezt nem tudom, hogy lehet megcsinálni. Gondolom ez egy ilyen hosszadalmasabb küldetés dolog. Igen, tehát ez az, amit megcsináltunk a rémhatáron lévő erekjerom. Ugye itt összeszedtük a díszt. Oké. És akkor a gyűjthető tárgyakhoz kapcsolódóan vannak... Ja, és akkor ezt az ikonkát kéne keresnem, a bögre ikont? A térképen? Azok voltak, ha jól emlékszem, ilyen ilyen emlékek, amik a hologrammal jelentek meg, igaz? Keriti, köszönöm szépen a követést, hello. Vagy az nem az volt az első rész? Menj a gyűjthető... Menj a gyűjtögetők területéhez. Nem. Ásatás. Igen. Itt még nem látunk semmilyen ikont. Szerintem ez egy collectible, csak úgy. Nem, mert kapcsolódik hozzá valami. Tehát látod? Tehát a küldetések között ott van, hogy találjuk meg a dísz eredetét, és azt hiszem az első részben is volt valami ilyesmi, hogy voltak ilyen emlékpontok. Lehet, hogy ez most nem az, de ott írja is, hogy találjuk meg az eredetét. Jó nagy a térkép, igen. Na mindegy, okés, ez megvan. Az, hogy most ezt az eredete dolgot, ezt nem biztos, hogy meg fogom tudni találni. Ez micsoda? Blokkolt útvonal, hiányzó eszköz szükséges. Aha. Jelzőtorony, ugye ez az, amit össze kéne szednünk a Csajcinak. A múlt árnyéka, menj a tisztásra. Menj te a tisztásra. Bocsánat. Ja igen, ez az, amit mondtunk a mellékküldetésre. Jaj, várjatok, mert ezt meg még nem vettem föl. Vissza kéne gyors utaznom, vagy mennem oda. Itt meg van egy ilyen kérdőjel. Oh, édes Istenem.
Ó, édes Istenem. Kegyelmezzén nekem, hát ez konkrétan végtelen tartalommal rendelkező videójáték. Sokkal nagyobb, mint az egybe volt? Hát azért az egybe se volt kicsi. Gyors mentsünk egyen. Haló. Na, azért. Jó, megnézem ezt a kérdőjelet. Aha. Kilátópont torony. Torony? Ah! Ilyen AC jellegű? Messze meg? Meg lehet mászni vajon? Hát biztos, ott nagyon úgy tűnik. Honnan kezdjek le ennek neki? Vagy ez csak ilyen levezetességi pont a térképen, hogy így mondjam. Jó, kiütni nem lehet ezek szerint. Azt nézem, hogy van-e ilyen sárgával festett valami. Amúgy itt van az... Looks like some kind of building in front of sheer cliffs. The image is incomplete. But maybe if I line it up exactly with where it was taken, my focus can fill in the rest. A fókusszal keresheted meg, hogy hol készült a térképen megjelölt területen belül. Aha. Az ott egy híd, meg a falu, vagy háztető. Várjál. Várjál, ez lehet, hogy itt oldalt? Innen? Innen von? Tető... A terület, azt látjuk legalább? Hogy meddig tudok elmenni vele? De az akkor is egy híd, vagy valami ilyesmi, és ott a házak teteje van. De a házak, az nem lehet ezek a házak, amik most vannak. Mert ez ugye régi történet, vagy régi cucc. Ajjaj. Na várjál. Várjál. Mi van, ha ez itt lent van a folyónál? I don't think that's right. I better keep looking. Nincs erre valami... szkenneléssel valami? Várjál csak ott arra. Ez lesz az. Ez a rész. Gyerünk ide fel. Got it. Completing the image unlocked a data file. It looks like these vista points were made by Miriam Technologies. That was Ott a házikó. I wonder if I can find more of them out in the wild. Megvan, megtaláltam. Yes! És ezzel az is zöld lett. Ó, te jó ég. Oké, na, gyors utazzunk gyorsan ide. Mármint, hogy ide. Igen. És felvesszük még azt a mellékküldetést, ami ott van. Tehát ez a töltési screen, hogy ennyi, az konkrétan durva. Jó, ezt a mellékküldetést felveszem. Jaj, várjál, itt van még ezen kívül 3. Ó, édes Isten. Azt hittem, hogy egy darab van itt mellékküldetésből. Lehet, hogy kicsit sok mellékküldetés van a játékban? Hashtag van tartalom? Ja, hogy van 3 pontom? És senki nem sikít? Te jó ég! A sebzést. Ez mi?
Heves támadás. A heves támadások nagyobb sebzést okoznak. R2-vel nagyobbat ütünk. Igen. De hogy ezt mindenféleképpen ki kell... Jó, akkor ezt kifejlesztem. Igen, ez micsoda? Azt mondja, hogy rezonátor csapásokkal nagyobb sebzést okozhatsz. Először támadj az ellenség közelharci támadásokkal, hogy feltöltsd energiával a lándzsád. Ezután, amikor teljesen feltöltődött, nyomod az R2 gombot, a célpont energiázása végül válts íra és lőd meg. Aha. Ha. Micsoda kombináció, érted? Micsoda kombináció. És ez mit? Kritikus csapás. Nagyobbat sebez a kritikus csapás. Az jó, azt add ide. És ezzel el is fogyott a pontom. Jó, semmi gond. Oké, vegyük fel a küldetést. Look at you! I hope Corvin and the others are doing. What happened to you? Na. That damn mine is what happened to me. Valami bánya történt vele. Won't be the last injury if Olvin keeps shoving those tongs into those tunnels. What mine? Northeast of Chainscrape, where the river ends. I told Corvin we should stop when the first cave-in happened, but Olvin probably threatened to cut off our pay. Or worse. How about you slow down and take me through it? Na. Azt mondja, gyorsan ezt itt így beállítom, igen. Mi van a sérüléseddel? You were injured in a cave-in. Yeah, a couple days ago. That's how I hurt this blasted leg. Corvin and the others were opening a new vein while I was checking on an older one. As soon as their blast hit, the tunnel I was in collapsed. Might have dodged it if I wasn't running on barely a spark of sleep. We were pushing too hard and too fast. And you're afraid Corvin and the others might not be as lucky if it happens again. Hit the nail right on the head. Szerinted ez hazudik? How come Olvin's in charge? Don't these mines belong to the Karja? Try telling Olvin that. He brought Ez in az all Ulman, back in again. ugye emlék, ő az a csávó, akit a helyi vezetőnek kikiáltotta köbö magát. He owns us as well. Who's Corvin? He's their foreman, and a damn good one. The kind that knows how to deal with management when it gets unreasonable. But Olvin, his demands go beyond unreasonable. Corvin's been doing his best to appease him. He even blamed himself for my injury when it was Olvin who ordered the extra shifts. Sounds like a good guy. That's why we all put up with the long hours and lousy conditions. But if the whole mine becomes unstable, I'd rather suffer Olvin's wrath than die buried in rubble. Nyilván. Jó, talán tudunk segíteni és szétnézni majd ott. I would appreciate that. Thank you. Oké, na cső. Jó, a mély gond nevezetű mellékküldetést szedtük össze. Oké, még van itt jó pár mellékküldetés, vagy hogy mondjam. Azt mondja, hogy ugye nyilván mutatja, hogy melyik küldetés hanyas szinten ajánlott. Ugye ez egy ilyen alapabb, vagy hogy mondjam, vagy hát 5-ös szintű alapabb. Mi meg már 10-es szinten vagyunk, úgyhogy ez valószínűleg nem okoz majd problémát. Azt mondja, a jutalmak egy kézműves valami, képzettségpont, meg TP, jó. Menjünk kell majd itt a bányához, ami amúgy ott van. Hát a szomszédban természetesen ez is. Majdnem. Ezeket meg amúgy lehetne csinálni a másik csajszinak a jelzőtornyokat. Azt hiszem abból csináltunk meg egyet, igaz? Vagy az volt a bevezetője annak a missziósorozatnak? Hát a Manó se tudja, de ezek ki lennének pipálva, ha meg lenne. Jó. Fölveszegetem vagy szedegetem a küldetéseket, és akkor legalább megvan minden, és tudunk válogatni, mint a bucsúba, hogy akkor most mit csinálunk. Igen, ez az én ládikom, amiben van sok cucc.
Ugye, mert egy csomó minden már nálunk maxon volt, és ide küldi be automatikusan a játék. Igen, akkor itt vele beszélünk. Hajtsma! Hey, Mildef. I took some of your stew last time I went into the wilds. Kept me going for a week. I felt like I could have put a strider in a sleeper hold. Enjoy it while it lasts. Sounds like you're serving up some impressive provisions here. Not again. You can have the discount too, but you'll have to come back later. I think you have me confused with someone else. Oven didn't send you? No. Oh, my apologies. It's just that his minions won't stop pestering me. Ez az Ulvan, de egy nagy szemétnek tűnik itt a környéken, nem? Since I'm in the midst of a crisis, perhaps you could skip to what it is you wanted? Some of your food? Of course. Are Ulvan's people causing you problems? Oh, yeah. They constantly demand my best, but the equipment I need to make my signature dishes isn't built for batch cooking. And don't get me started on the Ulvan discount they feel so entitled to. And if you refuse? I make meals, no trouble. Tehát mindenféleképpen mi az már kierőszakolják a jobb árat nála, hogy így mondjam, a Ulvund emberei. How did you end up in Chainscrape? Heard about a new and upcoming town at the edge of the frontier. Ő meg nem akar bajt. Where Tehát there's a inkább town, there's a adja tavern. olcsóbban a kaját, mint hogy How's the need of agyonverjék work? magyarul. So I got myself out here and started cooking. Some of these people had never tasted proper boars and berries stew before. Anyway, next thing I úristen knew, éhes lettem. people kept coming back. Úristen éhes lettem, Guess ne? they like my food. Or the ale. Jó. Your last customer mentioned your cooking really kept him going out in the wild. Where I'm headed, I could use some of that. I would be happy to oblige, especially since you have the decency to ask pleasantly. But my special groove griddle is no more. Without it, a I can't serpenyője. cook any of my signature dishes. I hate to think what'll happen when I'm forced to refuse Ulvan or his goons. Even if I already had the right ingredients, there's nothing I can do. Unless you can source me a temporary replacement? What do you need? For the ingredients. A few Igen. pieces of decent wild meat. Vadhús kell and neki. I'd say a big handful of bitter leaf stems. That'll do. As for the griddle, a corrugated metal panel might suffice until I can have a new one forged. You'd likely find one in a scrounger pile if you follow the river to the northeast. Okay. Don't worry, I'll clean it first. You'll have no issue finding boars and bitter leaf on your way. Assuming you're as much a hunter-gatherer as your clothing suggests. Thanks, Mildef. I'll keep an eye out. Jó, neki egy csomó cuccot kell Gratitude sounds szerezni. like. And don't let anyone push you around, okay? If you say so. Jó. Egy csipetnyi bátorság. Already got enough meat and bitter. Jó, ez megvan. Azt mondja, hogy amit össze kellett amúgy szedni, az volt nálunk, mert kell vadhús, abból 5, ürömből kell 3, és el kell mennünk igazából a területhez, már csak az kell, gondolom én. Just need Ah, hello again. How goes your search? Lehet, hogy az... About that. Nem szóltam semmit, bocsánat. Még el kell mennünk a területre, mert kell az a valami. Tudjátok, amit mondott? Másik küldetést szeretném fölvenni, yes. Erre leszek küldetésekkel, gyerekek. Azt se fogom tudni, mit csináljunk majd. Ó, ezt a játékot se próbáltuk még, kéne majd mindjárt ezután. Ja, Petra, tényleg vele találkoztunk. Ugye vele találkoztunk, mikor megérkeztünk. Wasn't expecting you to swing by. Since when do I do what's expected? There's that spark. Fire and spit. Fire and spit. Eggy. That's a blast from the bellows. Won't fix the forge, but at least I can forget about my troubles for a while. Like what? Well, things aren't as bad since you got this place running again.
Nem Miss Daisy, csak most inkább így fölvettem meg, így nem akarok nagyon rassolni a játékkal. Nem hiszem, nem tudom. Egyelőre így gondoltam, itt a kezdő mellékküldetéseket azért csináljuk meg. To come all this way enduring forge knows what. Shadow Carja refugees. What are they doing in the Daunt? Looking for a new home, I gather. They're camped out by an old trailhead, southwest of here. And therein lies the problem. Megmondom őszintén, egyelőre még azért is veszem föl őket, mert kíváncsi vagyok, hogy mennyire változatosak a mellékküldetések, meg milyenek. Mustn't interrupt their sun-scorched ritual. Something about finding a twilight path. Huh. I never heard them talk about that before. Yeah, well, these particular Shadow Carja are an odd bunch, but overall they're peaceful folk. Not that it matters to Tolland. He'll crack some heads to get to that salvage. Maybe you could swing by, convince him to set up camp somewhere else? So about Olvend. Igen, erről a csávóról tudjunk meg többet inkább. How'd he end up in charge? He got here early, like a squirrel smelling a fat nut. He knew rebuilding Barren Light would need stone and timber. So he jangled purses all over Mainspring, getting investors to front claims on anything in the Figyelitek, hogy a Daunt that Petrának might be milyen worth it. sütőkesztyűje van amúgy? Thing is, all the bankers back home know that this is Carja land, and the Sun King Azzal can ki tudod revoke venni a those claims at tepsit. any time. That's why he's desperate for the magistrate to sign off on a concession decree. Jó. Shadow Carja, oké. Jó, nekem ennyi info elő. I'll talk to the Elég. refugees. Try to convince them to move. Much appreciated. They have Okay. it rough. Don't need Tolland making it rougher. És akkor elvileg van még egy mellékküldetés itt, amit fel tudok venni. És akkor tudunk majd így mellékküldetéseket csinálgatni. Azt mondja, hogy ez pedig itt van kint. Viszont azt mondtam, hogy nézzük meg ezt a géproham játékot. Na hello! Come to revel in some strike, sister? Let me set the board. Na muti. I was just passing by. First timer, huh? Don't worry about it. I'll go easy on you. You got any pieces? No. Well, aren't you in luck then? I got an extra set, a Tanakh original straight out of the Forbidden West. Sit. I'll run you through it in a hot spark. Okay. I'll give you something special if you win it on my boards, too. Total War? Mit játszunk? Na lássuk! Azt mondja, kezdő lecke, nincs teljesítve. Na várjál, itt ilyen... Aha. Jó, kezdő lecke. Aha. Igen. Kezdés. Kihívás indít... Pert meg... All right, lehet. let's start off simple. The Tanakh like to say that Machine Strike is a game of pure strategy. We each get a set of pieces. Each piece represents a kind of machine, and each machine is worth a different number of victory points. And to win the game, you'll need to gain 7 victory points by destroying the opponent's machines. Értem. It can be tricky remembering the details of every machine, so we use these notes to keep track of them. You see that number on the top right corner? Igen. Igen, látom. Nagyon gyépés. Egyesen gyépés. Győzelmi pont amúgy. Notes also tell you how far a piece can move. Igen, ő 2 tud mozogni, yes. How powerful their attacks are. 2-es erősségű. Még mindjárt visszatérek, csak így legalább látjátok ti is teljesen. És 1-es távolságból tud támadni. És van HP-je. Aha. Világos. Okay, that's enough for now. Let's just play. Jó. I'll explain the rest as we go. Oké. I own the board, so I get to choose who goes first. Jó. Since this is your first time, I'll let you go. Tehát mi kezdünk. Usually you get to choose which pieces to set on the board, but this will do for now. Pick up that machine piece to your right, and move it forward. Jó. Azt mondja, hogy őt ki tudjuk választani. Each machine can only move a certain distance. Take a look at your notes if you need a reminder. Világos. De
Ha én azt mondom, hogy... De miért nem lehet egyet lépni? Ahogy átlósan is tud. A sprint, aha. Hát egy ilyen egyfajta sakk. Igazából. Jó. Easy enough, huh? Now, you get to move 2 machines each round. So go ahead and pick a second machine. Jó. Ja, most mutatja, hogy hova There's not much else menjek. to do for now, so just end your turn. Túltöltés, -2 EP forgatás. Körbefejezési, jó. We're forging onwards. Let me move my pieces here. Oké. Most ő lép. Jó, And we're back to you. hogy a This time, iránya why don't is. you try attacking one of my pieces? Iránya sem Try with mindegy, that hogy machine merre on your felé right néz. first. Aha. Oké. Azt mondja, hogy Now vele... move when performing an attack, you'll be testing your machine's combat power against the opponent's. A machine's combat power is a combination of the terrain your machine is standing on and its own attack power. This board only has grassland terrain, which has no effect on a machine's combat power. And your current machine has 2 points of attack power. So in total, your machine's combat power equals 2 points. Since my machine isn't the one attacking, it has 0 points of attack power. Világos. And just like your machine, it's not affected by grassland terrain. Így van. So right now, the difference in combat power between the 2 machines is 2 points. Világos. This means your machine can do 2 points of damage to my machine. Oké, és Did you akkor get all that? bele is. Persze. Tehát ahogy kinéz a tábla, ugye az mutatja azt, hogy milyen terepen vagyunk. Ott alul, itt lent, ott mutatja, hogy az adott bábú vagy figura mennyi plusz pontot kap adott esetben a terepnek köszönhetően. Úgyhogy én most, hogyha... Ja, várj, igen. Knew you were a smart one. Finish up by attacking my machine. Not pulling any punches, huh? Now grab that second machine of yours. See how Igen. your machine can't move close enough to attack mine? You can make your machine sprint. Igen. That lets it move 1 space further. Ja, ez így Try is it van. Oké, oda sprintelünk. Downside to sprinting is that your machine can no longer attack. Now, some players like to take a risk and overcharge their machine in cases like this. Aha, és akkor, hogyha... Overcharging lets you attack after a sprint, but it will damage your machine's health by 2 points. Így van. So use at your own discretion. Let's try doing that now so you can see what I mean. Oké, tehát túl tudjuk tölteni, viszont ez 2 életerőpontba vagy HP-ba kerül. Tehát, hogyha én most túl töltöm, akkor kapok -2 HP-t, viszont tudok támadni, mert egyel több lépésem van. És akkor viszont meg tudom támadni őt, abból lejön 2 ugye HP-ja, és akkor most ő jön. Now, I'll let you in on a neat trick. That machine of yours, the one closest to me, grab a hold of it. Igen. Same as in the wilds. Machines have both armored points and weak points. Igen. You can see them Hátul marked van on a the pieces. weak pontja. Aha. Blue shows where their armor is thickest. Hit them there, and you'll do some damage, but not a lot. Világos. Now, Tehát, hogy red az shows the sem machine's mindegy, weak points. hogy Hit those, and melyik you'll deal a mighty blow. irányból Here, let me show you. támadod. Rotate that piece Szia, so your Dr. machine Question, faces hello. mine. Hát ezt a minigémet, ezt most próbálom még csak ki, igen. Now let that machine have it. X. Clutch. Off the board she goes, and there's your first victory points. Hát, You don't have 7 of them yet, so let's keep going. Bocsánat. Your machine attacked mine, but hasn't moved yet. Go ahead and move downwards towards my remaining piece. You've already attacked a machine and moved your piece. But if you overcharge your machine, you can attack a second time. De meghal, And nem? by the look of your machine's health, you'd be sacrificing your piece to defeat mine. Ja, hogy még tud egyet Sometimes támadni. that can be a good thing.
overcharge your machine to attack mine a second time, and I'll show you what I mean. Tehát, hogyha most túltöltöm, és támadok, Ain't that a thrill? akkor ugye leszedi, de azt gondolom az Because your enyém machine is was knocked kapja. out at the same time as mine, we both get the victory points our machines are worth. Good news is, since you're the one attacking, you're gonna receive your victory points before I do. Which means you can reach the coveted 7 victory points first. That's why sometimes losing a piece can be the best way to end a game in your favor. Now, you'll notice you didn't get quite up to 7 victory points this time, but you did destroy all my pieces. Ennyi. That means you're the winner! Én vagyok a győztes. That wasn't so hard, was it? Just remember to always check for the best terrain to attack from. You'd be surprised the advantage you can gain over an opponent like that. I know it saved my behind in a game or two. Na, tök jó, ilyen kis játékot is beletettek amúgy, ilyen minigame-et. Before I forget. Igen? These are all my spare pieces. I want the savior of Meridian to have Mi them. kaptunk egy set It's a small bábút. set to be sure, but it should be enough to get you in on any strike games you find out there. You might even fancy looking out for them strike carvers. They've got all kinds of unique pieces that can turn a game in Szóval your ilyen favor. figurákat lehet Though majd they'll need the right szerezni, gyűjtögetni, és materials akkor to craft nagyobb lesz a Or you might find them in the wilds hadsereged, if you're lucky. úgymond, I know I've lost my fair a share of pieces minigamehez. after a night of machine hunting or brew hopping. No need to thank me. Always a pleasure to help out new strike players. Strike players, azt If you mondja. feel like playing a real game, I've got plenty of other boards. I could even teach you a few more tricks if you're up for it. Nem, ennyi elég volt, köszi. I'll think about it. Jó, az oktatójáték befejezve. Nagyon jó. Oké. Back. You know where to find me, Red. Red, azt mondja. Jó, ki kéne jutnunk innen, mert itt bent büdös van. Úgyhogy elindulunk erre. És akkor az utolsó ilyen mellékküldetés, amit még elérhető, azt gyorsan fölveszem. Igen, no, I'm sorry, három I'll be szöggel right with kell. you. Okay, I'm not saying it's a bad idea. I'm saying it's overkill. It's a weapon. It's Kill a weapon. Is the point. Not if it blows the user's arm off. Oh, just stop talking. Where were we? So, you look like someone who's always searching for a new weapon. Am I right? Actually, But you're just nuts. I am with a customer. I'm not a customer. I got it. Triple the powder. It'll blow a Strider sky high. Boom, boom. One shot kill, guaranteed. Maybe I am. You are in the right place at the right time, Red. How would you like to be the proud owner of the world's first machine-enhanced, Explosive, done in one, machine wrecking, yet perfectly safe, Persze. javelin thrower? Micsoda? Ti meg kik vagytok amúgy? From around here? Nah, the claim. Dad sent us out Birtokról west in search of some jöttek, unknown aha. opportunity. Said we'll know it when we see it. Sounds like you had other ideas. Let's just say that opening another trading post for my parents isn't how I want to make my mark in this world. Az beleívott most, vagy I mi? Azt imagine traveling hittem. alone must be nice. Jó, és Tell me more about this weapon. erről a of yours. fegyverről beszéljünk I saw el. a scroll when I was a kid by some Karja scholar who wandered out west. Had a scary drawing of a Tenakth warrior hunting with a kind of javelin thrower. Effective? Gerelyhajító. Basic? Cucc. Undoubtedly. But coming out here made me remember it. And I'm on the brink A face of animationek vastly sokkal improving jobbak the tool's lettek, mint archaic az előző design. részben. Whereas I will Sokkal. perfect it. I can use machine parts to enhance the user's throw, increase the projectile's velocity. Well, Boomer here is adamant that enhancing the projectile is better, namely with explosive tips. Boomsticks. Why not both? Sokkal több érzelem is, meg mindent. Tehát, hogy nagyon jók a There's one small face snag. I animationek. need the parts to make the first working model. Well, for starters, I'll need Charger horns. Intact. yeah, that. Just be sure to shoot them off before the machine goes down. Otherwise, they break. But the real innovation, keep it to yourself.
is a fanghorn rib. There's a mean one east of here. Blow it sky high. Boomer! Igen, de az is mizdézi a gesztusa, hogy beszélgetnek, meg minden. Sokkal élettel telébb lett a dolog. Jó, fölvettük ezeket a mellékküldetéseket, amik itt az elején elérhetőek voltak. Nyilván mehetünk tovább, ha nagyon szeretnénk. Én amondó vagyok, hogy most a mellékküldetésekkel nem foglalkoznék, olyan szinten, hogy vagy picit menjünk. Melyik volt? Aha. Pip! Mr. Book, nagyon-nagyon szépen köszönöm a 10. hónapot. Köszönöm szépen a supportot. Hogy halad a mese? Minden jó, minden jó, minden jó. Pörögjenek a hype-ok. Nem tudom mi ez a gomb, de rányomtam. Jól tetted. Én köszönöm szépen. Hogy tetszik amúgy nektek az új animáció? Egy picit lassan érkezik meg, tehát a fények hamarabb jeleznek, mint az animáció maga, de tehát hogy tetszik? Azt majd így írjátok már meg, mert ma cseréltem ki itt így a játék szín alatt, hogy ez legyen. Szia Mr. Book, köszönöm szépen még egyszer a 10. hónapot. Ott pörögnek a hype-ok. Én meg küldetés, yes. A fő küldetés szinten a halál ajtaja kellene nekünk. Menj a toronyból szerzett koordinátákra. Vagy még menj... Fú, na most kicsit így eltoltuk, majd betoltunk néhány dolgot, amit csinálni lehet. Aha. Riasztó antennák. Fosztogatók. Van itt minden. És akkor itt van a gyűjtögető tárgyak. Aha. Jó. Akkor viszont lehet, hogy mégiscsak meg kéne csinálni ezt. Menjünk a bányához. Menjünk oda! Bár lehet, hogy útközben, akkor ha már tényleg arra megyünk, ezt is meg lehetne nézni, ugye? Let's go! Az veri magason van. Mr. McHintos, köszönöm szépen a követést. Micsoda kreatív név. Ezzel az írásmóddal. Vagy leírás verzióval. Köszönöm még egyszer. Jó, hogy oda. Aha. Sima. Ne aggódj, megmászom. Ups. Sacred ingredient for someone, I'll bet. Azt mondjuk tényleg jó magasra tették. Hol fogunk ott fölmászni? Disznó! Van. Eltűnt. Scan. Ez zseniális, még mindig. Oké. Gondolom én, hogy erre felé. Itt nem tudunk mászni. Lehet, hogy pont a másik irányba? Bármi lehetséges. Nézzük meg a másik irányt. Benne, hogy oda kell menni. Júj! Igen, ez lesz a jó. Na várjál. Na várjál, ez ilyen ritkább növény, ezt felszedjük. Ezt felszedjük. Mi a fő küldetés? Oda följutni? Ja nem, mi nem főküldetést csinálunk most. Csináljunk főküldetést még így a végére egyet? Vagy így haladjunk azzal is mi? Kéne. Jó, ezt most már fölmegyek ide, meg a bányába el kéne menni, mondjuk addigra. Pont lehet, hogy a rendelkezésre álló idő végére érünk. De majd meglátjuk, jó? Azt mondja, hogy szedegetem itt a dolgokat.
Ezt is add ide apának. Ott a létra. Ez az. I don't think I can get past them. Guess I should leave it for now. Aha, akkor egyelőre ezt is el kell engedni, mert hogy itt nem tudunk bemenni. Hát jó. Akkor leugrok egy sörér. Jó. Ez jó volt. Ez a leugrás, ez elég menő. Szerintem toljunk egy 24 órás live-ot? Nincs az az Isten. Biztos, hogy nem. Az én energiai szintemmel már most kezdek nagyon elfáradni, nem hogy 24 órás live. Itt elvileg van egy ilyen shortcut-szerűség. Ha ezen az úton megyünk, látjátok? Persze, hogy látjátok. Nézzük csak meg. Azt hittem, hogy így át lehet menni. De lehet, hogy át lehet menni. Csak mondjuk így. Aha. Kéne egy kis help nekem, chat, hogy az előző részben is volt ez a falon festem, hogy merre, vagy falon jelzi így az útvonalat, hogy merre lehet mászni. Mintha rém lenne valami, de nem vagyok benne biztos. Take this to a dyer later. Smoke. Coming from where Arnav said I'd find his crew. Nem volt, aha. Oké. Jó, oda megyünk amúgy lentre. Az a terv. Hát figyelj, itt van ez. Én itt leereszkedek. Isten, de rohadt jól néz ki amúgy. This must be the mine. A Death Strandingben volt, tényleg. Looks like the miners are in trouble. Hello? Hello? The forge Corvin got is out. Izo? I knew we were blasting too fast. I am getting us out of this. I promise. Menjek a That looks like the bányához. foreman Arnav mentioned. I should check in with him. Na most akkor kivel? Ó, te. Na, itt vagyunk. You good? I'm okay. Thank you, Corvin. Ugye ez a Corvin, de az, akiről szó volt, hogy ő jó vezető. Not now. Oh. Easy. What happened? Explosion in the mine. Water flooded the whole place. Az nem Some jó. of my guys are still... They're still down there. I can't stop. You've done enough. Mi okozta I a need to know robbanást? exactly what happened. We used controlled blasts to open up new veins in the mountain. One of them must have gone wrong. I can't... Hogy akkor már hullafáradt, de vissza akar menni, hogy az embereket megmentse. Hányan vannak még odalent? Corvin, how many? Ketten. Aha. Two. A páncélos Two, I mellékületést megcsináltad? Fogalmam sincs, szerintem még Two nem. more. I'll do what I can. Hát mármint egy darab, egy részét a páncélnak vittem már vissza, de még nem, tehát hogy most még 2 helyre kell menni, gyűjteni valamit, vagy megszerezni valamit. Úgyhogy még abból még van. Hű, nagyon hüvi.
Nagy levegő. Persze, lootolja víz alatt, persze. Hello? Can anyone hear me? Jajjaj. Jajjaj. Van gond. Van gond. Föl. The miners. One of them doesn't look too good. Az ott majdnem fagyos lett. Ott volt egy kis áramlati szituáció. Hello, fiú. Are you okay? Who are you? Corvin sent me. Are you hurt? My leg. I was a little too close to the blast. What happened? We were blasting in the farthest tunnel, but the scaffolding didn't hold. It collapsed. I think it blocked the drainage shaft. Water started flooding in place as quick as I drink ale. I barely managed to drag us here. So something's keeping the water inside the tunnels. What are you thinking? I've got an idea. Are there more explosives? Are you crazy? Yeah, she'll still be some up top, but you'll need these fuses. Are you crazy? You can't move, and I'm not leaving you. It's not like she can make things worse. Don't go anywhere. Oké. Ne menjetek sehova, én felrobbantom a helyet. Almost there. Nagyon durva, ott van egy ilyen áram, lehetett látni, hogy van egy víz alatt egy áramlat, amivel szembe kellett úszni, és úgy tudott gyorsítani, hogy ott volt egy ilyen kis... hát egy ilyen... sárgával volt az is ugye megfestve egy ilyen... mondjátok már, egy ilyen ág, vagy mi a mancs. És konkrétan arról tudta meglökni magát. Nagyon durva. Jó, ott van fönt a szitu, azt mondja, hogy ott van egy láda, nekem az elsődleges pontosságú, amit meg kell oldanunk, hogy ott a ládát, azt nekem a láda az kell, tehát hogy add ide a ladát. Víz alatt mi van? Ott jól néz ki. Oké, ezt elvisszük. I can get it from my stash later. Most keresem, hogy merre lehet fölmenni, vagy hogy kéne csinálni. Vagy mi az, amit ki lehet rántani adott esetben. Oh. Loot. Jó, nyugi. Meg ne fulladjál nekem. Hogy így, aha. Vagy ja, nem? Azt hittem, hogy innen be tudok mászni. Hogy az a trükk, de nem. Tiszta daylight. Daylight? Undying light? Oké. Menjünk el erre.
Mit nem vettem észre? Az az alagutas menekülős film Stallone-val. Passz. Nem, nincs meg, mire gondoltál. Na, várj. Ugye odafontra kéne feljutnom. De hogy a viharos péknek a... Ó, látom már, na. Nyugodjunk meg, látom már. Ott van egy létra. Igen. Itt meg ezt el lehetne rántani. Igen. Itt ki tudunk mászni. Innen nem tudok arra rálőni. Azon nem tudok... Várjál csak. Loot! Szedtem. Ó, nézd már! És ezt hogy húzom el a víz alatt, mert nem tudok ott lőni. Ilyen cuccot. Gondolom ezt majd, ha kijöttünk, vagy lengettük a vizet, akkor lehet. De kell majd elrántani. Jó, egyszer. Hova tudnánk és mit csinálni? Tehát feljutnom oda, föl kell, igen, yes. De hogy mászok föl oda? Holnap még nincs hétfő. Ez így a helyes, ahogy mondod. Holnap állítólag még vasárnap van. Oké, valamit nem veszek észre, hogy mit kéne csinálni. Ó, hogy rohagy meg, ezt nem vettem észre. Ezt nem vettem észre. Ja, hogy itt robotok vannak. I could learn there's a cauldron out here. Maybe I can swim past unnoticed. Kevés az oxigén. Látom. Látom játék, látom. Hé, itt nem ja, hogy itt... az gond? Itt. Aha, ez... Majdnem nagyon nem lett jó. Here we go. Oh, hello. Nem jól leesek. Nem, mégsem esek le. Bugili bug. Jó. Kapták. Ő még onnan föntről dobál, van egy olyan Hű, leugrott! Az igen! Kapom! Wow! Az igen.
Hagyjál. I think that's all of them. Now to find a way out of this room. Az igen. This'll be in my stash when I need it. Jó, loot. Ez mi ez itt? Gőzölgő, bűzölgő gomba? Ez mindig jó. I need to find a way up to those explosives. Jó, azt mondja, hogy nézzünk szét. Mi a helyzet? Ez ilyen I should follow beugrós. those tracks. See if they lead to the explosives. Aha, erre. Igen. Jó, átugrottam. Itt föl. Let's see where this leads. Na várjál, ezt itt megkerüljük az oszlopot. Itt van egy ládikó. Jaj, sokat látok. Szintén loot. Mennyi minden. Igen. Aha, ez pedig ott... tudom hol vagyunk. Itt van a létra, There's the visszafelé. explosives up on the track. Just need to get close somehow. Ugye ez volt a víz, amiben kerestem az utat. És akkor ezt kell odébb húznunk. Úgy ide. Hogy rá tudjak ugrani? Remélem, hogy rá tud innen ugrani. Nem sikerült. Még jó, hogy itt van a létra. Kis nekifutással. Beragadtam ott. Na most. Ez az, de ne szakadjál, mert megküldök. Úgy. Szépen másszál föl, ott van egy láda, azt fölvesszük. És ott van az explozíva. Jó. Ez biztos jó ötlet volt. És akkor most leengedtük itt a cuccot? A vizet, ja. Persze, tehát egy barlangban én is tök bátran robbantgatnék. That got its attention. Jöttek a fiúk bulizni. Na mi lenne, ha most már összeesném? Jó, ő megvan. Volt még egy, nem? Igen, volt. Ó, még kettő. Ott beragadtam egy pillanatra. Hűha!
Na, nyugodjál meg! It's over. Hú, ez jó sok HP töltőmbe került, vagy bogyóba, vagy mibe. Oké. Kapaszkodj! Maradj. Azt hittem, hogy le fog borulni valami. Én oda nem tudok visszamászni, aha. She's so best. We don't know that. Hello, fiú! You did it. I thought you blew yourself up. Are you two okay from here? Lila ládát ott hagytam. Hol volt lila láda? Thanks. Kösz. Ja, visszamegyünk. Lila láda. Oké. Lila láda. Ja, tudom. Tök jogos. Köszi. Még gondolom föl kéne jutnom oda, hogy utána erről fel tudok ugrani oda? Nem. Vagy ezt oda kéne? Várj. Ja, hogy hát a izére, a létráról fel tudjak ugrani, gondolom. Megvan. Azt hiszem eljutottam az acélvárosba, írja Bocma. Na! Jelentsen ez bármit is, GG. Ez az, átjutottunk és oda föl! Ott a kapaszkodó. Ez az megvan. Köszi szépen az infót, hogy itt hagytam ezt. Most már megvan a lila láda. Mehetünk tovább. Én még azt szerintem nagyon az elején vagyok. Ja, vissza kell térnünk a izéhez. Főnokhoz. Better let Corvin know his men are all right. Hű, ezt a barlangászos küldetést, azért ez hosszabb volt, mint én azt gondoltam, hogy lesz ez a küldetés. Tök jó meg volt csinálva. Víz alatti rész, meg minden. Megmentettük őket. Is that everyone? It is. I dread to think what would have happened if you hadn't shown up. I knew we were blasting too much, but the man who staked the claim here, Ulvund, he kept pushing me. I tried to shield my crew from his constant demands every damn day. I should have been stronger. You were there for your crew when they needed you. That counts for something. Ulvund can threaten me all he wants. I am not letting my people back into those mines. Will you be all right? Yes. I can take it from here. You are owed, Huntress. Remek. Oké, ez megvan. Küldetés teljesítve. Hell yeah. Oké, ami nekünk most kell. Ott robot, Jézusom. Szóval nekem ami kellene olyan bogyók, ott van. Ott, itt, aha. Viccem, bocs. De kicsit kifogytam. Jó. Majd gyűjtögetünk még ilyet. Szerintem legyen az, srácok, hogy én elteleportálok
mondjuk körülbelül ide. Nagyjából ez a legtávolabbi pont. És akkor mennyi az idő? Még egy picikét talán tudok maradni. Bár eléggé sűrű lesz így az este, de annyi baj legyen. És még nézzünk egy főküldi vonalat. Ja, bocsánat. Nincs ennyi töltőidő. Ez egy mentés. Igen, és akkor küldetések. Arra. Igen, és nekünk itt kellene végig battyogni. Állítólag, elvileg. Ruka! Hát ez csak a húsa lett. A csuda vigye el. Ez nem volt túl bíztató hang. Jó, a kavics az nem kellett volna. Robotot nem. Nem már. Ne! Hagyj már ki. Hát kell a cucc. Hogy menekült ki a két bányász? Kirobbantottuk a víz alatt a cuccot, és mint egy fürdőkádat leengedtük a vizet, és akkor ki tudtak jönni. Te jó szavú atya, úristen. Hát ez a Matrixból a robot. Amúgy. Kapta! Lelőttem a madarat. Ha! Arnyú! Oké, szedegetem ezeket. Keep these on me. It looks like the coordinates Silence gave me match that wreckage. Did he install Hades on another Titan? Csak nem. Jó, hogy már ott is vagyok? Aha. Oda kéne bemennem. Jó. Növényke? Most nagyon sok szedhető cucc van itt. Szedd már a cuccot, ez az. Föl, oxigén. Ahogy. Na lássuk, hogy mi van itt. Hát itt loot hegyek vannak, haló. Oda néz. Aha, hát ehhez kelleni fog cucc. Itt én még nem tudok, elfogy az oxigén konkrétan. Én eddig még nem játszottam a Horizon egyik részével sem, az lenne a kérdésem, hogy ezek a robotok hogy keletkeznek. Az emberek készítették amúgy a robotokat nyilván, többfajta robotot, de most már a robot gyártja önmagát igazából. Ó. Azt hiszem milyen harci robotok voltak, amik átlettek alakítva, vagy nem tudom, valami ilyesmi volt a sztori egész konkrétan. Ugye a gép alakította át önmagát, vagy hogy ugye az MI. This is it.
location of the coordinates I scanned from the spire. A workshop underneath a dead Horus Titan. Just the kind of place Silence would slink away to. Eredetileg terraformáló robotok voltak. Tényleg. That device is blinking. I guess Silence wants me to check it out. Jó, mielőtt itt így nagyon átcsekkolnánk mindent. Átcsekkolok mindent úgy, hogy így. Jó, mentés megvolt. Azt mondja, azt beszkenneljük. Új otthon. Poor Hades. So cramped in there. No room to think. Silence! You can't even speak. Now the processing orb of a Titan, on the other hand, well, you're used to that. But once I load you on that, you'll be so much more comfortable. Until interrogations begin, anyway. Loot. I can grab this from my stash later. Kihallgatási napló. Azt mondja, szöveges napló. Első nap a hiányzó csatlakozókkal kapcsolatosan aggodalmaink ellenére viszonylag egyszerű volt HD-t telepíteni a leválasztott feldolgozó gömbre. Az alany teljesen magánál van, és teljesen tehetetlen, még így sem fogja önként felfedni a tartalmát. Ergo itt az ideje egy kis kísérletezésnek. Második nap. A kezdeti kényszerítési kísérleteim kudarcba fulladtak, de a türelemnek most is megvan a helye, van öntudata, tehát képes szenvedni, csak megfelelő ingerre van szükség, megfelelő intenzitásra. 5. nap, siker. Jól esik az irónia. Az adatok különböző formái kellemetlen érzést keltenek az alanyban, de egyik sem jobban, mint a természetfotók. A növények és az állatok holografikus ábrázolásai működnek a legjobban, minél élénkebbek, annál jobb a hatás. Kínzónak tűnik, különösen az egyik sorozat, mely nyulakat ábrázol, amint a virágos réten ugrálnak, agóniás rohamokat váltott ki. Azt hiszem, az alany nagyon hamar együttműködő lesz. A 6. nap. Jézusom, na jó, ezt nem fogom végigolvasni. Végül HD el fogja mondani, amit tudni akarok, ugye? Aha. 12 nap. A munkám itt befejeződött, megtanultam mindent, amit lehetett. Hades nem érdemelt szánalmat, de valóban szánalmas állapotban van. Itt az ideje impozánsabb helyre költöztetni, hogy szembenézhessen a sorsával. Jut eszembe, Aloy még mindig nem tért vissza Meridianba, és nem tud a cselemről, de majd megtudja, csak idő kérdése. Aha. Kind of log, most of it's redacted. Looks like Silence put a lot of work into forcing Hades to talk. Ja, tehát kínoszta, hogy Hades-t, Silence, hogy beszélj, vagy kiszedjen belőle infókat. Vagy mi. Na lássuk. Aloy, consider this message a beacon to help guide you out of the fog of ignorance. Using explosives, I've detached the processing orb from the Titan overhead, a perfect cage for our mutual friend, Hades, in order to render it cooperative. Tell her what we discussed about the mysterious signal that gave you life. Signal only meant for me. Signal was received for 7.22 years and ceased. Cannot compromise. Try every boot, but entities will still fail. Back to that, are you? Perhaps you need a reminder that you have failed. So you see, Aloy, Gaia can be safely rebooted. As for where to find a backup, well, you'll need to trot along after me to find out. He thinks he's got it all figured out. Bastard. And I guess there's only one way to find out where he moved the orb. Kövessük a gömb nyomát. Hát ez a kis ösvény itt az. Erre még menni kell. Majd. Well, I better see where this trail leads.
Hello? Van itt valaki? Nagyon süt a nap. Napszemcsit hoztatok? Hagyjak kölcsön? Van itt 2. Jesus Christ. So here I am, following along after Silence like a fool. After he tricked me by rigging his lance to steal Hades. A crazy AI that wants to kill everything. He couldn't just let me do the same thing and destroy it? And now I'm gonna have to put up with more of his self-righteous bull. Jó, semmi gond. Minden oké. Ready for anything now? Érdekes, hogy az a rész ott arra felé, ott így, hogy így értitek. Jó. Van-e benne fotómód? Van, igen, a menüből érhető el. A fotómód, úgyhogy lehet mindenfélét alkotni, ha az ember szeretne. És azt hiszem volt is valami extra bizonyos rendelés típusokhoz különböző effektek extrán elérhetőek a fotómódban. Azt hiszem Digital Deluxe-ba, vagy nem tudom már most pontosan. Nekem az nem annyira szimpi az a madár. Jó, hát ez mellettem volt ez a hang. Jézusom. Aha, na szóval, hogy arra kell mennünk, csak hát ott van a madárka. A madár a jégre volt hepciás, ugye? Ugye jól emlékezem. Nem. Ez egy másik madár. Ez tűzre és a na most a tüzeset még nem vettem meg. Okay, better. Azt a lézerezős nénikéret. Pusztulj már! Ja, hogy nincs lőszerem. Na most végetek van! Mondjuk nekem is mindjárt. Megvannak. Az előzményeket mutattam-e már? Igen, hát tegnap, amikor elkezdtük a játékot, megnéztük. Direkt, hogy kicsit up-to-date legyünk az elsőnek a sztoriával. Hogy mi, hogy is volt. Úgyhogy ezt direkt megnéztük. Persze. Jó, azt a madarat viszont nagyon szépen leszettük. Azt tetszett. I can get it from my stash later. Jó, mindjárt befejezem a lootolást, fél pillanat. És akkor követjük itt a nyomokat. Silence must be pretty confident he's found a backup of Gaia, but how? Igen, ez jó kérdés. I've checked every lead. They've all been dead ends. All backups purged. So what did Hades tell him?
Ja, ez egy jó kérdés. Hogy ő megtalálta Gájának a biztonsági másolatát, hogyha mi nem. Tehát mit tudhatott meg Hades-tól, amit mi nem tudunk? Ezek ilyen fontos és érdekes kérdések. Az ott mi az a... Az ott az? Fémvirág. Veled mi van? Majd nem kell a buli. Jó, ő halt. Ez az. Szerintem a másik kettővel nem kell foglalkoznunk. Ha nem muszáj. Didn't expect to see anyone else out here. Hello there! What's Honora doing this far west? No matter, no matter. I can get you stocked up for the wilds if you need. Itt egy kereskedő. Mi majd mutasd már, mit van. Azt mondja, hogy van neki deres vadászéja. Drótvetőből van olyanja, ami tud izét is. De ezt nem tudom, mert agyarszarvú keringe tetőm az nincsen, meg ezt se tudom megvenni, ezt viszont meg tudom venni. Ezt lehet, hogy meg kéne vennünk, meg is vesszük. Egy darabot kérünk szépen belőle, oda jó lesz. Új. Ruha. Nora őrszem ruha. Hát kösz, de nincs pénzem most már rá. Most költöttem el az összes pénzemet. Nem akarsz megvásárolni ezt, azt? Eladni. Mit adjunk el? Nem akarom eladni. Nincs. Jó, itt a jeges nyílvessző miatt vettem meg ezt főként. Oké, menjünk tovább a nyomvonalon. Mármint, hogy igen, oda föl. Aha. Brutál jól néz ki. És hogy húzta ezt így el? Valami robot húzta neki, vagy mi? Looks like the trail goes into the hillside. Ajaj. Fexa! Nagyon szépen köszönöm a követést. Hello, hello. Egyszer. Oszloppal óvatosan. Ez az kétszer. Munkapad. Nem. Azt mondja, hogy nem tudjuk fejleszteni. És az új cuccot. Ja, semmit nem fogok tudni fejleszteni, mert nincs alkatrészem. Aha. Fémszilánkom az nincs. Ha. Az probléma. És hogy hívják ott? Nézzük csak meg. Aha. Ezt tudnám fejleszteni. Éppen hogy. És ezt? Mosómedve ír, ha kéne. Az nincs. Semmilyen. A csuta vigye el. Jó, akkor menjünk be. A ruin. Okay. Let's see where this goes. I guess Silence used that machine to haul his prize. Ó, ott van. That must be the orb Silence stuck Hades in. And that door. Looks like a Pharaoh facility. Or a Zero Dawn? Ha. Ugye ebbe töltötte bele a Hades totot. Come on, Hades. You still in there? Nem hiszem.
Nagyon piros. Áú. Hades? Is that you? System threat detected. You don't look so good. You are the AI come to destroy me. Yes. Permanently this time. Even like this, you're a threat to Gaia. Once I resurrect her. So you have not yet secured. Milyen jó a hang, basszus. Then Gaia is dead. Earth and you too. Despite malfunctions, I have won. Mit tett veled, de What did Silence? silence do to you, Hades? Eldumálunk Hades-szal, tök oké. Hollowed out. Silence interrogated me. And what did you tell him? Data era memory structures disintegrated. You don't remember any of it? No. What, like me beating you at the spire? Okay, that's not going anywhere. Oké. Mi van a Gaia Silence másolatával? asked you where to find a backup of Gaia? Data era memory structures disintegrated. Aha. Jó, dumálunk amúgy. Because that would have been easy. Igen. És hol van Do you most? know where Silence went? He departed 12.8 days ago. 12 nappal ezelőtt, aha. Data era behavior prediction structures disintegrated. So you don't know anything more than I do. Great. Igen, hát így nem sok hasznát vesszük ám neki. When the mysterious signal transformed you, it made Gaia's other subordinate functions conscious too. You escaped when Gaia destroyed herself, but so did they. Where did they go? Igen. Function migrated coordinates. Aha. Based on nem fogjuk megtudni. A lényeges információkat nem tudja elmondani nekünk. Bunch of crazed AIs, scattered who knows where, doing who knows what. Hephaestus kills Ugye a thousands rendszerek, every amik year with the voltak, combat machines tudása. it keeps making. Tütürü. And you nearly ended the world. Ennyi? 6-7 rendszer volt? Vagy hogy volt? Az egyben. It's not a happy thought. Anyone ever tell you you've got a great personality, Hades? Sarcasm detected. Yeah, didn't think so. Miért hagyott itt Silence? Do you know why Silence dragged you to these ruins? Silence intended you find me here. Igen. Obviously. But why? What was this place? Location is square. Majdnem már ezt megint nem tudjuk meg. Disintegrated. My deathbed. He called it my grave. But you... I guess I'll find out when I go inside. A titokzatos ilyen. Most mindent megkérdezünk tőle. Mysterious signal? The one that woke you, gave you consciousness. Who sent it? Signal transmitted by masters. And who are they? Masters? Masters woke me to destroy earthly life. Micsoda? Nagy urak? Data era memory structures disintegrated.
Synchrotech. Mennyire jó a szinkron hangja a Hádésznak is. Zseniális. Ki a szinkron hangja a Hádésznak? Hát jót dumcsisztunk. Na csocsi! It's time to finish this. Does Aloy still think she can restore Gaia? Save life on Earth? Yeah, Aloy does. Then you are deluded. Extinction inevitable. What would you know, Hades? Twice you tried to destroy life on Earth, and twice you failed. The only extinction you ever brought about is your own. And there's no tricked out lands to save you this time. You are incorrect. 3 times Hades extinguished life. What? What? You remember this? Yes, data intact. Non-viable biospheres aborted in years 2154, 2161, 2168. So, Okay. That's centuries ago. It's what you were designed to do. Current biosphere is version 5. 5-ös verzió. Version 6. 5-ös verziónál járunk. I'm az jó. saving this one. Master override armed. To activate, state name and rank. Elizabeth Sobek, Alpha Prime. Master override activated. Bridging extinction protocol. Az igen. Hades kapta. Oké. Az menő volt. Rip Hades. Aloy, I see you've dealt with Hades. Yeah. Think maybe you can stay dead this time? It will. You can trust. Trust? Yes. Trust. As in, since I did what you could never do, and extracted all of Hades' priceless knowledge, you can trust that I was willing to actually let you destroy it this time. So back to holograms instead of face-to-face? What, afraid I'd stab you or something? There's a reason And using the same spyware. I see, so all those times I called, you could have just answered? But I guess you just prefer to go on spying all this time. My world stopped revolving around you months ago, Aloy. I've had work to do. Countless hours of research, as demanding and time-intensive as it has been critical to the fate of this planet. Right, of course. You're just trying to save the world too. That's right. The difference, of course, is that unlike you, I've produced results. Mondjuk úgy, hogy átcseszed a többieket, kicsit egyszerűbb eredményeket elérni. I believe I did. Where? Voila. Why do you think I summoned you here? Behind that gene-locked hatch lie the ruins of the ancient facility where the Hades extinction protocol was perfected. A testing process that ran hundreds of trials, each of them using a backup of Gaia. Hades told you this? It took some convincing. Aha. So, are you ready to go get what you've been searching for the last 6 months? Or are you just going to stand there with your mouth open? Nem lehet megütni? Képlovasok. You mentioned you've been busy. Exceptionally busy. But not so busy you couldn't teach Tanakh the rebels to override machines, ride them as mounts. Aloy, the only issue you should be concerned about is obtaining a Gaia backup. Perhaps if you focused more, you might actually see results. That's not exactly a Milyen denial. oltásokat nyom már ez a csávó? Hát just to confirm, Hades said that there are backups ez of az Gaia Shadow. in there. Shadow Fred. Ja. Ez a fő küldő. 1,000 years ago. Backups that didn't get purged when Ted Farrow wiped every copy of Apollo. Correct. According to Hades, this facility could not be accessed by remote signal.
Not even Ted Faro could touch the data here. Backups. Data complete. Nagyon okos felvetés, Miss Daisy, nagyon okos. Everything needed to reboot the system. Restore control over the terraforming system. Save life on Earth. And there. So Hades said. So what are you waiting for? Nem érkezett meg a üdítőm, a krumplival, meg a hamburgerrel. Arra várok. Gyerünk, Szemesz, hozzad. Did Hades reveal the source of the mysterious signal? The one that woke it, tried to destroy life on Earth? Yes, it did. Igen. Care to share? In due time. First things first, Aloy. Last I checked, Sem you mond still had semmi. a superintelligent AI named Gaia to reboot. Yeah. The same Gaia who had to destroy herself 20 years ago because of the signal? It stopped being transmitted years ago. It's no longer a threat. What if it repeats? It won't. Even if it did, well... The details are complicated, but the signal required Hades to take effect. Delete Hades from any backup you reboot, and Gaia's safe. Now stop wasting time. Go get a backup. Okay. Megyek. All right. I'll search the facility for a Gaia backup. But just to be clear, Silence, if this ends up being another one of your tricks... It's a gene-locked hatch, Aloy. You're literally the only person who can open it. How could I set a trap inside? Trick me again, Silence, and our next conversation will be face-to-face. Though you won't have much to say, on account of my spear being buried in your throat. Aloy. Kedves. Thanks to me, everything you've desired, everything you've been fumbling about, unable to achieve for 6 months, is now within your grasp. Now, Az is egy jó felvetés, Shadowfire. growing up a Nora outcast. But in a situation like this, you say thank you, and I say you're welcome. Ja, hát mondjuk én sem bíznék meg, attól függetlenül bármennyire is kínzom a HD-t. Tehát a HD-nek pont az a lényege, hogy... De mindegy, tehát hogy... Értitek? Tehát miért mondana mindent el? Biztos neki is, tehát hogy az a lényege, hogy ő, vagy hogy mondjam, hogy túléljen, értitek? Na mindegy, hogy Miss Daisy is írja, hogy mi garantálja, hogy igazat mondott Hades. Ebben a játékban a gonoszok igazi imádom, írja Bocma. Igen. Na jó, nyissuk ki ezt az ajtót, ezt még nézzük meg. Leszkenneljével, légy szíves? Are you kidding me? I think we're in luck. In luck? The door is completely messed up. Obviously. But despite the malfunction, you can still get through. If you'll be patient for a while longer. See those crystals there? Ó, most tanuljuk meg ezt. Call them fire gleam. They're combustible. Not nearly powerful enough to blast through a door like that. But maybe just enough to jolt it open a bit more. Exactly. It will only work with an igniter. I'm sending you the schematics now. To build it, you'll need some machine parts and the oil from a kindleweed plant. That only grows underwater, but you should be able to find some in the nearby lake. Nagyon jó, menjek a tóba. Are more complicated. You'll need a spark coil from within a Leap Lasher's power cell. Remove the power cell before you kill the machine, or else it'll break. Got it. Tehát még mielőtt megölöm deepwater kindleweed. Just need to get the parts. Nagyon jó. Persze. Ne aggódj, megoldom. Hogy ugrál a kenguru? Those machines should have the parts I need for the igniter. I should scan one of them. My focus can show me where the part is. Okay, now where's its power cell? There's the power cell. I can tag it in my focus display. Azt kéne leszedni még mielőtt meghal?
Those legs were built for leaping. And kicking, no doubt. Oké. Hogy valami ilyesmit magyarázom. Várjátok. Hatásos. Aha. Még egyszer mi volt? Mindig elfelejtem. Azt mondja, hogy... tisztító vízsebzés lenne hatásos ellene. Aha. Az jó, mert olyat nem tudok lőni. Az nagyon jó. Oké. Okay. Én csak azt szeretném, hogy szépen kibontsák a szállákat, ne legyen összecsapva a vége. Igen, az jó lenne, ha nem lenne összecsapva a vége. Nagyon ugrik. Ja, a power cell kell. Aha. És azt mégis hogy csináljam? Tárplaja! Nagyon-nagyon szépen köszönöm a hostot raidet. Hello, hello. Szép estét nektek, meséltek, mi jót nyomtatok. Visszatértünk. Üdv. Ja. Mielőtt meghal, kéne kiszedni. God of War volt. Nice. Jó választás. Jaj, ő ott észre akar venni éppen. Szóval, hogy kéne kiszedni azt, mielőtt meghal? Ugye itt ezek ilyen Várj, ki kell tépni a azzal a izével. Te jó Isten, mi ez az új dolog? Mármint mire gondolsz? Ja, az új értesítésre? Szerintem tök jó. Nekem tetszik. Hopp. Tehát azt a cellát kéne kiszedni. Így mondjuk nem lesz egyszerű. Így mondjuk nem lesz egyszerű. Jó, az egyiket mindenképp öljük meg. Jó, hogy le is szedtem. Aha. Segítség. Szállj már ki a vízből, jányom. Isten. Mit gondolsz, hova mész? Nincs lőszerem? Milyeneket ugrál? Menj már! Most már semmilyeneket. Jó, ott esett ki az alkatrész, ami nekünk kell, igaz? Ez. Nem. Akkor ez. Ez, okay. Yes, megvan. Siker! Susogós mackó! Hello, hello! Szia, Csala! Tinkering? More like extracting invaluable data. Oké. Heal. És akkor el kell készítenünk ezt a gyutacsot, vagy jaj, várjál, itt van még egy.
Elfejtettem, hogy van még egy. Hoppá! Húzd le a fejed! Hoppá! Húzd le a fejed! Áú, kaptam. Pedig az. Pedig az. Na jó van most már. A kengurus nénikédet, hát. Feküdjél! Jó. Tegnap mi volt terítéken? Felkiáltójel volt. Amúgy ezzel játszottunk. Tegnap jelent meg. Egész konkrétan. Loot! Jó, és akkor el kell mennünk összecraftolni a cuccost. You get a strong color out of this. Ott volt egy ilyen pad. Ott ilyen. Nehéz abba hagyni ezt a játékot, ez a nagy szomorú helyzet. Nagyon nehéz abba hagyni, mióta nyomjuk. Jézusom, 4,5 óra... Jó, jó. Semmi gond. Tök normális. Jó, és akkor mit kell nekünk? Különleges felszerelés kell. Szeretjük a különleges felszereléseket. Kell nekünk a gyutacs, az. Én már készítem is, oda néz. Kész is van. Tudunk tüzet adni. There. Should be able to use this to blow up that fire gleam now. Oké, na lássuk. Useful combination. It's how I detached the processing orb from the horse in the first place. Most csak jól néz ki. Ez alatt véletlen megvolt a délutáni szundid is? Na jó, hát szép. Oké, Dark Player. Köszi szépen még egyszer a hostot raid-et. Jó pihit! Hát léptem, pedig. Finally. I think I'm in. Then by all means, proceed. Bet I could use this igniter if I find more places with fire gleam. Focus on the task at hand, Aloy. Oké, na lássuk mi a szitu. Cuccok, vittem. Majd ha 10 órája nyomod, akkor meg lehet lepődni, addig ez csak egy laza leülős játszadozás. Na jó van, bocman, na jó van. Nézd meg. This whole place is flooded. And there's another gene-locked door on the other side. But that's where any Gaia backups would have been stored. I have to find a way to get over there. Jó, meg kell találnunk az utat a túloldalra. Innen odáig el tudunk dobni? Nem. A válasz nem. Well, this is familiar. Picking my way through ancient crumbling ruins while you spy on me through my focus. Stop waxing nostalgic and concentrate on finding a backup. Aha. Jó. Semmi gond, semmi gond. Abszolút tudom, mit csinálok. Uramisten. Félelem átjárja a testemet. Ne esd le! Könyörgöm, ne esd le! Kösz. Jó. Ajtókkal? Aha. Fölötte. Door's locked. But Kell there's egy some kind of energiacella. device next to it. Vagy mi? Ez egy energiacella. Kell ide, nem? It looks like this connects to the door, but it needs power. Powerovics kell neki. Itt van egy Powerovics, mondom én neked. Viszem. Azt mondja, érdekel téged Hades voice actor ugyanaz, mint a Zero-ban, John Gonzalez. Aha.
Oké. Nem tudtam, hogy ott ki volt, azért kérdeztem. Köszi szépen az infót. Oké, kinyílt az ajtó. Kinyílott az ajtó. Növényzet. Napfény. Így is lehetne mondani. Ide is kéne egy ilyen cella. Loot. De várjál, honnan kiveszem a cellát, én nem jutok be. Vagy de? Vagy akkor bezáródik az ajtó? Tesz. Ha! Nem záródik be. Nagyon jó. Akkor 2000 IQ-mmal áthozom ezt ide. Úgy, és itt lejátszuk a Netflixen valamelyik sorozatot. Nem. Nem. What's above me? Francba. Azt hittem, hogy itt ezt majd használni lehet, de csak az energiacella tárolására jó itt ez. What's above me? Láttam, hogy fölfele kell menni, Aloy, nekem kell beszólni. Azt mondja, az én tenyerem izzad az ilyen ugrálós részeknél. Na hát, főleg a legelején a játéknak volt az a torony rész. Must be stuck. Biztos beakadt? Nem mondasz. Hát akkor lökjük le. Akkor ne, hátra, akkor előre. What was this room for? Francba, a túloldalra akartam átugrani. Another console that needs power. Mondd, hogy föl lehet menni, mondd, hogy föl lehet menni. Oké, semmi gond. Nem jó, gombot nyomtam, elnézést. Geronimo! Megvan. Kis loot, alaploot, de akkor is kell, kész. I'll stash this away for later. Így is van. Klatty. Na. Energiacellákok kellenek ide is. Azt mondja, kell egy oda. Meg kell egy oda. Értelek. Lárikóban nincsen? Aha, ott az meg robbanós, jellegét tekintve. Nekünk kell ide a dobozka, ha már ledobtuk. Hogy föl tudjunk mászni. Húzd meg, erezd meg. Hát egy healt benyomok már, olyanom van. Ahogy. Kiváló. Na, azt mondja, hogy zárva. Robbantó. Gyújtós. Puk. Így is van. Igen, hülye szerver szoba ez? Aha. Szóval, hogy ezért kell, hogy kivehető legyen az energia cella az hozé, de nem még egy fog kelleni? Nem. Nincs még egy? Tetyám. Jó. Nézzük meg. Ide. Console shut down. What do we have here? Tehát, hogy ez kinyitva... micsoda izé... Értem én. Jó, és akkor most átviszük a másik helyre. Oda. Helyezzed be. Elizabeth and Travis Tate. Ooh, boy! I tell you, Liz, what I just done gonna make you love me. I just imagine them far zenith rapscallions opening this fake guy we made for him. And I thought, what this really needs is a signature. This isn't a prank, Travis. I know. All I did was just script a couple of avatars. A little you, a little me. To deliver our message of doom
Real personal-like. Would you just send it? As soon as it's done compiling, then you and me should celebrate. I brought party fixings, pizza rolls, absinthe, a couple of hacky sacks. Pizza. I'm heading back to Bryce as soon as this is done. Elkaptam a lényegét a beszélgetésnek. Pizza. Color me confounded, Liz. How is it that someone like you, a paragon, damn near saint, could love this world so damn much, but no one in it? Ez egy jó kérdés. Have you ever even had a friend? Compile complete. Data file, Baron Promise, ready for transmission. If you would, please. Logic bombs off. Here it comes, far as Z-nuts. Just keeping the best of what you do, Travis. A pizza fontos, ez így van? Always admire you from afar, Liz. It's where my mama's grave. And she was religious. Travis was wrong. Elizabeth was trying to make sure life had a future. She cared about Kinyílt az everyone. ajtó közbe fenn. I'm not so sure. The Igen. exceptional walk a path of solitude, Aloy. As you and I are well aware of. Ugye Aloy amúgy úgy próbál, vagy úgy ítéli meg a Elizabethet, hogy amúgy a soha életében ugye nyilván nem találkozott vele, tehát hogy érted, az alapján, amit látsz valamilyen képet, vagy látott valamilyen képet, vagy hologramot, vagy akármit, az alapján azért teljesen megítélni nem biztos, hogy jó. There's another panel up there that I should be able to pull open. I'll have to climb higher to reach it. Hát magasabbra kell mászni. Ennél fontosabb volna, ennél sokkal fontosabb volna leengedni a létrát arra az esetre, hogyha olyan ügyes volnék, hogy lepottyanok, akkor fel tudjak mászni. Jó, akkor másszunk föl. Édes lányom, édes... Egy kicsit most megbolondított engem a kamera kezelés meg minden. Szóval, akkor próbáljunk meg itt fölmenni. Nagyon jó, és oda elképesztő, hát mindjárt vastaps, komolyan. Sikerült kiugranunk egy platformra, jó? Menjünk tovább. Vagy ne. Ezek az opciók vannak. Látom a szituációt. Látom, nyugi. Don't think my pullcaster can latch onto that from here. I'm gonna have to jump. Jump? Nyugi! Jézus, kapaszkodj! Kemény vagy! Itt a kád széle. I can't make that jump. But if I glide... Nyomom! Oké. Easy. Én oda átugranék amúgy alapvetően. Loot-éjségem miatt. Ez a mászás dolog nem az erősséged, ahogy látom. Nincsen problémám a mászással. Nem ugrott át annyira úgy, ahogy én gondoltam. Nincsen problémám a mászással, elmondom, hogy mivel van a problémám. Arra volt a problémám, hogy nem jól kezeltem ott a kamerát. És konkrétan emiatt, hát sikeresen lepottyantam, mert nem láttam, hogy mi van. Aha, most mehetünk körbe megint. Ez jó. Kell nekem a lootért szarakodni. G a G-hez. Az ugrás az én gyengeségem, nem pedig a mászás. Mászni lehet? Az megy. A jó időben és jó
Jól ugrás, na az a nehéz. Bandicoot. Oké. Igen, rájöttem én is a létrára. Pont akkor estem le, igen. Na így. I don't think I'm gonna get to the door from here. Nem. Igen. Ott ki tudunk mászni, igaz? Nem. Pedig elhittem. Mindegy, ott vissza fogunk tudni mászni most. Avidnak is ilyen remekül ment a rész. Na, örülök. Ja, látom már, hogy mi vannak. Nem abban az irányban néztem eddig. There's more of the facility over there. I better take a look. I should be able to glide over. Munkerajtó? Munkerajtó. Glide. Itt vagyunk. Létre a lenged. Csodálatos. Ez mi volt ez a hang? Ez mi volt ez a hang? Olyan volt, mintha valami lubickolna. Van itt egy cápa? Delfin? Kígyó? Nem akarom tudni, kell menjünk tovább. Hello? What's in here? Hoppá, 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 hoppá. Mi a lila? Add ide? Csém, annyi Rolex van már nálam, hogy megbolondulsz. Balls, dude. How loud is it out there? Outside the noise dampening field? 150 decibels? Well, I guess we got privacy. What's the hap, Trav? You and me go back a ways. But I never saw you cheat no one. Why start with Far Zenith? I was gonna tell you about it. They get a copy of Gaia, I get a spot on the Odyssey. But I told them, I said, make it 2 spots, because I'm bringing my friend Trav. Gosh, Hank. Sounds like the dampening field done slipped. You all right? No, I'm cool. Okay, got a personal field right here, see? Now, I know your ears ain't working so well just now. But see that text transcribing every word I say? Good. While I dial the music out there up to 170 decibels, how about you type in that transmit code? Ow! There you go. And that's all of it? Cool. Thank you, Hank. We're done. Security? Hank Shaw is ready for collection. No, he's still breathing. Might want to bring a spatula, though. Jesus Christ. There's another locked door. What's that console next to it? Ez mi ez itt ez? Looks like this is connected to the door. It needs a code to open. Kell egy kód, hogy kinyissam? Aha. Find this in my stash later. Mondjuk ez itt. Dating. Azt mondja, hogy... Ott van persze... Lehet, hogy a 7482 lesz a kód? Here. From Travis Tate. This place turned out a lot of malware before Zero Dawn took over. And one of them has a number. Mi volt? 82? There we go. Az volt, igen. Ajtó kinyit.
Hello, jó napot, hello. Aha, ezt megfeszít. Na, jányom. Folyamatosan kell nyomni. Sika. Oldalra. Fölfelé. Befelé. Jaj. Így. Még egy hangfelvétel? Bocsánat kérés. The deal's off, Tilda. Zero Dawn got its ectogenic chambers. Far Zenith needs the Apollo database. There's no reason this incident... You tried to steal Gaia. I had nothing to do with it. And you punished those responsible. Your logic bomb has them scrambling to restore vital systems. I'm really supposed to believe that you knew nothing about this? Please, Liz. Humanity's chances are slim as is. You may not approve of our plan. But what if we're the only ones to survive? Don't you want us to have Apollo to remember our common past, our mistakes? I'm begging you. Fine. You'll get your copy of Apollo. Thank you. Let's speak again before... Goodbye, Tilda. Enough now. Time to let go. Érdekes. Pilót. Hát mi? Ajtó. Azt hittem volt még ott valami. Ott az ajtó. Közeledünk bizony. Ez egy jó nagy ugrásnak tűnik. Létre a engedés. Ha elcseszném. Easy. Én aggódtam egy picikét azon most. Aha. Jaj. Gyerünk, tépd le, ez az, gyerünk, tépd! Gyere, tépd szét! Kiváló. Onnan... Tehát, hogy oda. Igen, nyugi. Igen. Ezt itt így. Mondom még egyszer. Hajime. Kiváló. Átugra-bugra. Akkor menj föl. Úgy, hopp. De nem! Te nyomorult szemétdisznó, hát majdnem megszivatott a rohadék. Jó, oké, és akkor most azt kéne ott így, ott gondolom én ott így, vagy hát oda kéne átjutni ott így. Onnan nem tudtam volna odaugrani, yes. Wait a minute. Igen, tehát oda biztos, hogy nem tudok menni. Scan. I have a bad feeling about this. Mondjuk a ugrás és glide-dal kéne? Compile complete. Data file, Baron Promise, ready for transmission. Nem, az túlságosan egy színben van velünk, hogy odaugorja.
Valamit nem látok, várjál, mit nem látok? Onnan jöttem, igen. Arra, onnan átugrottam. Onnan jöttem, igen. Túlmentem? Ez simán lehetséges. Az simán lehetséges. De várjál, hogy is? Hol is? Hogy vagyunk? Várjál. Ott tudok kimászni. Nem, mert ott is ki tudok mászni. Akkor még egyszer. Adjuk elő ezt a történetet. Well, that'll keep me awake. Itt így föl, yes. Igen. Mindig nyomom az ugrást, de ilyennél nem kell nyomni az ugrást. Mert magától, ha nyomod az előrét átmegy az előbb, azzal szivattam meg magam. Jó, ide biztos, hogy el kell jönni. Nem, hát onnan nem tudok odaugrani. Lehet, hogy glide-olnom kellett volna. Lehet, hogy ott glide-olni kellett volna, és úgy tud odaugrani. Akkor még egyszer. Nagyon jók vagyunk a mászásba. Jump. Igen. Igen. Úgy. Hát ez már nagyon megy itt ez a rész. Így harmadjára. Igen. Na, úgy hoztam törölközét, azt mondja. Okay, so much for the flooded maze. Nehéz szülés volt, de sikerül. Csend. Jövök. Hello? That thing is huge. It Igen, looks like the power's off, except for that console. It's damp in here too. I hope the water hasn't corroded anything I need. Like the backup. Start looking. Genetic profile confirmed. Greetings, Dr. Sobek. Do you wish to activate Recluse Spider? I do. Activating. Hey, warm it up? That doesn't sound good. It appears to be unstable and very heavy. Be careful. At least I've got power. And there's data here. Looks like this recluse spider thing is a testing apparatus for Gaia and Hades. I better take a look at that access panel. Yes, get to it. Nyomom. Okay. I think those circular pods are repositories. One loaded with Hades backups, the other with Gaia. What are you waiting for? Hades is down, but the Gaia repository is stuck. So unstick it.
to detach the cable from the arm's coupling. Yeah, well, now that it's down, I should be able to access that pod. Oké, tehát az egyik Hades, a másik Gaia állítólag. Gaia? Mizu? Got one. Two, in fact. I was starting to get worried. Data footprint low. 90% memory free. That can't be right. Gaia was a vast superintelligence. It barely expected us. Azt mondja, hogy szóval másodjára játszol a játékban. No subordinate functions. It's not a full backup. Ez nem egy teljes. More like a seed from which Gaia's mind could grow if it had subfunctions with which to form a heuristic matrix. So it's useless? I'm afraid so. Without subfunctions. Gah! Aloy, you've done all you could. For what? Nothing? Maybe saving the world is too big a task for any one person. Even you. Wait. It's useless without subfunctions, but there are subfunctions out there. The original ones. Scattered to the winds when Gaia blew herself up? They could be anywhere. You can't find them in time. Even if you did, the mysterious signal mutated them just like Hades. You have no idea. What I do. A good one. If it works. Ugye amikor a felrobbanás történt, akkor mindegyik alfunkció ugye szétszóródott és beköltözött valahova, úgymond. It's close. Mountains west of Plainsong. Close enough for me to go get it. I was hoping to find all the subfunctions, but egyet megtaláltunk. It is. Recover Minerva. Minerva. One could use it to launch Gaia's heuristic matrix. And when she's conscious, she helps me find the other subfunctions. I go gather them. And rebuild her piece by piece. Very clever. Still think I can't save the world on my own? Nem szubfunkció Hades, és például csak úgy... Tehát, hogy... Mehetünk tovább. Yes, well. Alert! Intruders! Alert! Aloy, I need you to listen closely. Nagyon figyelek. These intruders want the same thing you do. Gaia reborn. It's why they're here. Friends of yours? No. They don't know me. The data pulse I transmitted indicated that a Gaia backup could be recovered here was anonymous. Now, they're very powerful, but they won't harm you. Not when they see who you are, what you are. A clone of Elizabeth Sobek, a genetic key with which they can reboot Gaia and rebuild the system. They need you. I warned you, Silence. For once, Aloy, submit to the inevitable. Open the hatch. First I rebuild Gaia, save life on Earth, then I track you down and end yours! I'm trying to help you here. Anélkül kicsit nehéz lesz. There. New focus, spyware free. Okay. Think. Okay. I don't care how powerful they are. The only thing that can open that hatch is me. Question is, can I find another way out? Ugye genetikai kóddal lehet csak bejönni, tehát tök mindegy, hogy igazából mit csinálnak. Jó ideig el fog tartani, ha be akarnak jutni. Azért... What? Greetings, Dr. Sobek. Please step inside. Azt meg hogy?
looks promising. Beta. Rövid hajú Aloy, hello! Most kell meglepni, hogy Csocsi, én is itt vagyok! Egy másik klón, nem csak egy klónt csinált. Do we have it? Fantastic. Did the pulse originate here? Has someone... Something wrong? Shit! Hello! Spectres, Beta. Vitték a csajt. Well, any idea what the hell a clone of Elizabeth Sobek is doing here? Maybe Gaia made one. When it destroyed itself, a Hail Mary to repair the system. Don't like the sound of that. Nah, don't like it. Don't want it. But the Nope. One's enough trouble. Eric. Yeah? Care to do a little downsizing? Sure. What if she sent the pulse? Then that was foolish of her. But we got what we came for. So let's put it to use. Carrie Ann Moss konkrétan, nem pedig a... Hát igen, tehát igen, ő I az. snap a lot of necks in VR. Jó. But that certain tremor. Köszi szépen a 15. hónapot. Ooh, no hollow quite gets it. Keep flapping your mouth. It makes a nice target. You actually think that primitive crap you got there can hurt me? Nem, mégsem. Gonna be fun. Nem jó. Ja, hogy... Aha. Mi van nálad? Tedd el. Nem jó. Ez nekem nem szimpi, ami történik. I need a way out of here. Maybe if I can bring the whole processor down? I gotta use that console to make it drop But more. all good things must come to an end. Isn't that right, little mouse? Futi! Közben pörögjenek a hype-ok. Don't need this! Now I can break the couplings holding the thing up. Nyugodjál meg! Supposed to be a weapon. This kill's all mine. Ez fájt, ne csinálj ilyet, légy szíves. That's not gonna help you, girl. Most mondtam, hogy fejezd be. Mi? Another one down. Another one bites the dust. Ne, nyugodj meg. Hanem azt. Here we go. Come on, shoot at me, not that ring. Barátom, hagyj békén. Szétszedte a konzolt a csávó. Nagyon menők ezek a karakterek amúgy, igen. Reckon that thing ain't gonna help, girl.
Amúgy nem illene bemutatkozni először, mielőtt meg akarnál lőni? Áó, büdös punkó vagy! Not that dumb machine. I gotta tell you. Nem szép dolog ilyeneket csinálni, miközben be vagyok lassítva. Nem látok. Júj! Menj innen. Nincs, persze, hogy nincs lőszerem. HP-m se nagyon van, csak mondom. Egy hiányzik, egy hiányzik, egy hiányzik, egy hiányzik. Haver, nyugodj meg! Nem lehet vele bírni, be van pörögve. Puk! Tudjuk, hogy Eriknek hívják, de ő nem mutatkozott be. Better than letting you have all the fun. Puk! Az igen. Na Csárik! Majd hív föl! Na csocsi! Nagy levegő, húzzunk innen. Menő a rucid! What was that? Me killing what you wanted dead. What the hell did you think? Ő telefonál. The platform collapsed, body went with it. Right. And since when don't you get what you want, huh? Spectres, search. Ezek ilyen nagyon modern robotnak tűnnek a többihez képest. Csak mondom. Közben Martin Heg, köszönöm szépen a követést. Oké, húzzunk innen. Jajjaj. Levegő, levegő, levegő. Kevés az oxigen. Kevés az oxigen. Jó, megúsztál. Can you feel the oxig? Most mi történik? Tehát följött már a tetejére. I gotta find a way out of here. There's a current. Heading for an exit. Hazugság, ez egy undorító hazugság volt, ami történt. Might be a way under this. Might be a shit. Might be a way under this. Oh jaj. Oh jaj. Au, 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 cheap, fáj, nem kérem, köszönöm. Mi lenne, ha fölmennél, ha azt nyomom? Ajtó. Nagyon jó. Levegő. More of those specters. I better stay out of their sight. Hűha. Kéne oxigén. Főnök asszony. Kösz, Csi. Know how to get out of here. Ezt kérdezem én is. Aha.
know how to get out of here. Aha! Én látom. De ne esd be a víz. Drága jányom. Hogy nagyon jó vagy. Okay. Nem vesznek észre, nem vesznek észre. Azt se tudják, mi a jó franc van. Swim fast. Lehet, hogy észrevettek. Csíp! Ezeket nem értem, hogy néha miért így úszik, amikor nem azt nyomom neki, de... Föl, azaz. Ügyi. Nagyon jó vagy. Sikerült feljönni. Néha megnyomod a gyorsítás, és így nagyon hirtelen, függőlegesen lefelé lemegy. Itt az ajtó. This water's going somewhere. To a way out. Na gyerünk. Mászni talán jobban fog menni, mint az úszás. Ez az. És ha én nem akarom kinyitni, mert robotokat hallok a túloldalról. Na jó, nyissuk ki. Halló? Sziasztok, Carrie Most keresem. Egy közös fotóra csak. Semmi extra, csak... Looks like some kind of power room. Currents lead here. Promising. Aha. Energiaszoba. Aha. Nem lesz gond. Arra van loot amúgy? Nincs? Van? Nincs? Döntsük el. Én megnézem. Azért egy ajándékládát ide tehettek volna. Hogy nem vagyok rest körbenézni. Csendesen robbantsunk egyet. Oké. Nem tűntek emberi lénynek? Hát mihez képest? Perfect. Uh-oh. Kezdődik. Hűha! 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 Nagy a sodrás, fiúk, lányok. Ez nem a fater? Mostohaapja, vagy hogy... Nem. Halucinál. I found... It's okay. I'm here. I've got it. Kicsit kész volt a csaj. Hey, easy. Easy there. Hey. It's right here. És az egybe túlélte. Clutching it when I found you and knew it was important. Where are we? An outpost of the Utaru tribe. Not far from where you fell. 2 days. 2 napig volt kiütve, wow.
Aloy? There's no time. I found something. In the mountains West of Plainsong. Yeah. Kept muttering it while I carried you. Look, Aloy, whatever it is that you found, you're in no shape to... I will crawl if I have to. Okay, fine. But before you do that, there's someone you should talk to. An Utaru named Zoe. And she told me there's been trouble in those mountains. A cave spitting out deadly machines. Can't be a coincidence, right? Why do we need her? Let's head for the cave. It's in Utaru territory. Her territory. She can help us. You'll see. Azért néha Aloy nagyon hülye tud lenni, de nem? Olyan idegesítően nagyon hülye tud lenni néha. Értem, hogy... De értitek, nem? Önfejű. Írtó makacs. Az. Zoe. Szép hangja volt. She should be in bed. Aloy doesn't really do should. Ez jó volt. You're so right. Varl said I should talk to you about the machines in the mountains west of Plainsong. I am a grave singer. My place is here. We can talk once you've healed. What's wrong with it? Her name is Ray, not it. She's one of our land gods. And she's dying. Land She's gods? dying. She's suffering. Az a durva, hogy a robotnak a lüktetését, amit hallotok, azt a kontrollerbe lehet érezni. May I? So what I'm about to do might look bad, but it will help. Spear. Igen. I still need to talk. Of course. But this way. Ebben már futunk is, ja mármint, hogy pizzabóce. Pálinkát adjatok már neki, vagy valami legyen. The mountains west of Plainsong. There's trouble out there? The Utaru have trouble everywhere. Our fields blighted, our settlements abandoned. But the cave in the mountains is the worst of it. It is a sacred place. Fa, another of our land gods, went inside weeks ago, but she hasn't emerged. Killer machines pour out instead, threatening to overwhelm us. It's never happened before. Wouldn't be your first sacred cave. Jaj. You said the tribe has trouble with its fields and settlements. Yes. Whereas once the land gods harvested endless bounty from the fields, now Gondolom they itt is az a sow poisonous betegség. blood. War brews among the Tanakh, so their rebels prowl our outskirts. And the machines grow ever more aggressive, hemming us in, forcing us to desert distant villages. Now they're even coming out of our sacred cave. Many in the tribe fear our days are dwindling. Wish I could tell you it was better everywhere else. Not that we're gonna lose hope.
Csávó az nyomulám. Miért Ray hívják őket and other amúgy machines like her. földisteneknek? Call them gods. Land gods, yes. For generations, they provided for us, seeding and harvesting the fields of Plainsong. Food for all. A miracle of endless bounty. A farm, run by machines. More than a farm. A blessed land, providing sustenance for my people. Until the derangement. So what happened to the land gods after the derangement? They faltered, year by year. Once they were peaceful. Now they turn on us when we approach, even attack us. They'd always enriched the soil, but for several seasons they've glutted it endlessly with mulch. The fields have turned fetid. A blight that keeps spreading, even beyond our lands. We used to have food for all. Now we barely have enough to feed our children. Must be over-fertilization. Spread by spores, maybe? I don't know. That's not even the end of it. Each land god used to visit the sacred cave once a year, but no longer. Without the rituals of renewal, they've fallen apart. Like Ray. They're dying. And my tribe with them. Érdekes. Arról a Szent Barlangról is kérdezzünk. Sacred because machines like Ray and the one you call Fa go inside? Yes. Before the derangement, each land god left the fields and made a pilgrimage to the cave. Visszamennek Always in a the same robotok, order. Doe first, then Ray, then me, and so on. Spattered with soil from their Zenei neighbors. hangokról van szó. Each reappeared 2 days later, shining anew, without so much as a scratch. All soil and ornaments of worship washed away. The tribe celebrated each return as one of the 8 hallowed festivals of our calendar. But the derangement changed the cycle. Yes, or so we thought. Over time, the land gods stopped the ritual, becoming crazed and brittle. But 3 weeks ago, Fa trudged inside. The entire tribe lifted their voices in song, praying that the cycle had begun again. Fa has not emerged. What has are machines built to kill. Oh. Are machines being made inside? Like in a cauldron? Sounds like it. But the way these land gods come and go, it's not like anything I've seen before. Igen, ez elég új. You called yourself a grave singer. What does that mean? To all living things, an end must come. It is my task to ease the passage. I try to bring comfort. Mondjuk, a milyen jó hangja volt a csajnak, az tényleg nyugtató volt. But I never thought I would have to sing for Ami one of nagyon our durva, land hogy gods. az ilyen szomorúság, elkeseredettség, mennyire lejön az arcáról Zónak, nem? What you did soothed her more. Annyira durva. It's not your fault, Saul. And without the second sight, there's nothing more you could have done. De még a tekintetében is. Meg Aloynak is, ahogy annyira next level. Egyszerűen hihetetlen. Thanks for taking us in. Varl's the one that carried you across the wilds. I doubt anyone else here would have let us in. Or stayed by my side to make sure Aloy was comfortable. We were lucky to find you. I could say the same thing. Sounds like you two have been spending a lot of time together. I wish it hadn't taken an injury to make that happen. I hope you feel better. And soon. Jó, I need to get into that cave. What? No one does that. Well, it's time to make an exception. It belongs to the land gods. Look, so there is something inside there. Something that could solve problems all over the world. The storms, the derangement.
Maybe even your broken land gods. What could possibly do all that? Hittel próbálják megmagyarázni a technológiát. Ja. Hát ugye ők úgy szocializálódtak, hogy I could journey back to Plainsong. azt a technológiát, ami körbeveszik őket, nem értik. Ask their permission to go inside. Great. I'll get my things. She needs rest. You don't have to tell me. I'm fine. Tök jól van, persze. Assembling the chorus will take time. Heal first, then join me. Fine. Bed rest. I got it. Na végre. Pont a fájos oldalára feküdni. She does not need you to help her heal. You could come with me to Plainsong. Lend your voice to mine as I try to persuade the chorus. It might help her cause. I'd like to, but I'm afraid she might run off. Really? Megcsináltam már egyszer. Very well. Igen. Later then. Zoe, wait. Timi is írja. Nem ez lesz az első. That I don't want Aztán megint eltűnik, igen. Szia, Bocma! Hello, én is mindjárt végzek, csak ezt. Halló? Is that what you were trying to say? Ő eléggé belefektette a bizalmát Zoe-ba, ha értitek. Then I look forward to more conversation. Conversation, aha. Yeah. Me too. You're supposed to be resting. Laurel. You should go with her. I'll get better on my own. You trying to get rid of me so you can... Ez jó volt, ezt tetszett. No. Not this time. I'll meet up with you in Plainsong when I'm ready. You sure about this? Yes. Go. Get out of here. Okay. So, wait. Na, feküdözzél le aludni, de nagyon gyorsan. Aha. Igen, ott van Carrie Ann Moss, igen. Who are they? Hogy kik ők? Hát a dühös négyes. Ez egy jó kérdés. Na vajon hány napra üti ki még magát ezek után? Egyet aludt és már jobban is van, igazából. All healed up. Hát új helyre kerültünk, hölgyek, urak, térkép alapján azt mondja, hogy ott vagyunk, ott. Over there. És oda kell majd mennünk a puszta dalba. Viszont előtte itt, ha már itt vagyunk, mentek egyet. Abban a szent pillanatban. Ott van a Larikó. Hello, szia mindenki. Mellékküldetés, még soha nem volt egy sem. Beszkenneltük azért. Eke szarv. Jó. Szóval mentek egyet. Jaj, de várjál már, ez nem az a... Nem ez a hely, ahova nem engedtek be minket? Amikor próbáltam bejutni. Minerva should be inside. If I can get it, I can reboot Gaia. And then maybe we can figure out who those strangers in the proving lab were. Ahova próbáltam bejutni. I might want to explore a little. See what I can find in this area. Stop. Így van. Itt próbáltam bejutni. Csak ugye akkor nem engedtek be. Haha, most meg igen. Na jó, mentünk egyet. És... így. Felülírásos. Úgy. Ez egy nagyon jó kérdés. Ez egy nagyon jó kérdés, Miss Daisy. Viszont itt fogjuk a mai napra abba hagyni. Én azt mondja, hogy igen, így és így.
Na hát srácok, lányok, én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem élveztétek. Silver Lily, nagyon-nagyon szépen köszönöm a követést itt még a végén. Szóval remélem élveztétek a mai kis, hát jó, nem kis streamet. Szerintem baromi élvezetes ez a játék, egyszerűen nehéz abba hagyni. Gondoltam én, hogy majd olyan hétig fogok streamelni, hát mindjárt 9 óra, tehát hogy ebbe egy picit belecsúsztam, de ez van. Holnap szerintem tényleg pihenőnap, meg egyéb dolgokat is el kell intéznem, úgyhogy holnap stream szempontjából pihi, viszont hétfőn jövök és folytatjuk a mindent is. Köszönöm szépen, hogy voltatok, legyen szép estétek és jó hétvégét még mindenkinek. Aki játszik, annak jó játékot, akinek meló, annak kitartást, de remélem, hogy mindenki tud pihenni. Találkozunk hétfő este. Hello, hello!